Sziasztok, kellemes kedd estét mindenkinek. Ugye ilyen rendhagyó streamünk van, mert nem egy péntek van, hanem egy kedd. És gondolom túl korainak tartották volna, hogyha... Eddig volt pénteken, már csak 27-én tartják meg a streamet, amikor még van egy fél hét a hónapból. Vagy nem tudom, na mindegy, szóval ma tartják az utolsó októberi napon, ami ezúttal kedd. Ráadásul, ugye mivel náluk még nem állították át az órát, és vissza, ezért nem a szokásos 8 órakor kezdődik, hanem ugye 7 órakor. És hogy mi lesz benne? Hát a hírek szerint elvileg ugye karavánokról lesz szó, valamint folytak a találgatások a klánban is, hogy megakad a hogy ugye múltkor Steven elmondta, hogy 2024-ben jön az Alpha 2, és azt mondta, hogy valamelyik következő update-ben majd pontosabb időpontot is mondanak, vagy negyedévet, legközelebb, nem, azt mondta, igazából úgy mondta, ha jól emlékszem, hogy legközelebb a negyedév is ki fog derülni, a legközelebbi update-kor. Most ugye azt találgatták a klánban is nálunk, hogy ez a legközelebbi update, ez vajon most lesz-e, vagy nem. Hát ki tudja, majd kiderül nem sokára, szóval meglátjuk. Hát a karavánokról meg elég sok mindent lehet ugye mondani, egyrészt nagyon alapvető rendszer a játékban, vagy lesz a játékban. Egyrészt ugye a gazdaság szempontjából is, másrészt pedig a PvP szempontjából is, mert ilyen mozgó PvP zónák lesznek a karavánok. És hát az Alpha 1-ben azért annyira nem működött jól, mondhatni se hogyan sem működött, mert a karaván vagy el sem indult, ki sem jutott a kapun a városba, vagy lebegett a levegőben és pörgött-forgott jobbra-balra föl le mindenfelé, vagy kijutott, de azt hiszem a lovak nem voltak meg, vagy ilyesmi, vagy csak ment maga után a kocsi, így ment egyenesen. Óriási lag volt körülötte, meg rubberbanding, az biztosan emlékszem. Azt hiszem meg se lehetett támadni, fel lehetett rá ülni csak úgy, hogyha rányomtál, vagy valami. Tehát egyáltalán nem működött. Ki is vették egyébként utána. Tehát volt egy ilyen próba belőle, de igazából katasztrófa volt. Mondjuk vicces jelenteket eredményezett, hogy próbált kijutni például a kapun a városban, de nem ment. Nem ment szegény kocsinak. Pörgött a levegőben, körbe, meg minden. Teleportált ide-oda, meg így, ha valami szellem járta valami, nem mondjuk az pont illene a izéhez, a Halloweenhez, ami ugye ma van. És hát szóval itt bőven van fejlődési lehetőség, meg nyilván egy működőképes karavánt azért jó lenne látni. Úgyhogy reméljük ez most majd így az lesz. Hát ha mutatják, akkor biztos, hogy valamire jutottak vele, szóval fog derülni rövid úton. Egyébként más hír, illetve hát annyi hír van még, hogy ugye most pénteken nekünk este 11-től szombat reggel 6-ig lesz az Extra Life-os előzetes stream. Azt még nem tudom, hogy ott lehetem, ott csinálnak-e majd Alpha 2 kulcssorsolást, lehet, hogy csinálnak. Majd kiderül. Ha tudom, akkor is kiírom. Aztán utána pedig szombat este 6-tól vasárnap este 7-ig lesz az egynapos Extra Life-os stream, ami ugye szokásos módon Stevennek a házából fog jelentkezni, és hát ugye lesz szerepjáték, lesznek mindenféle játékok, meg vidámság, meg nevetés, meg remélhetőleg lesz lore is, és ugye ott biztosan fognak sorsolni minimum 20 darab kulcsot az egy nap során. De lehet, hogy majd többet is, mert meglátjuk. Szerintem tavaly is valami 50 volt, nem tudom mennyi volt, de sok volt. Nem annyi volt, mint amennyit eredetileg kiírtak, az biztosan több. Szóval, hogyha kulcsot szeretnétek szerezni, vagy esélyt szeretnétek a kulcsszerzésre, akkor mindenképpen érdemes követni ezt a szombat vasárnap itt mindenképpen, a pénteki éjjel pedig, hát azt mondom, kiderül még, hogy mi ezt nem emlékszem, azt hiszem tavaly tököt faragtak, vagy nem tudom mit csináltak, valami ilyesmi volt. Nem tudom, hogy most mi lesz az előzetes streamben, de majd meglátjuk.
Lehet, hogy mondanak is majd róla valamit. Nem zárom ki egyáltalán, sőt. Nagyon valószínűleg tartom. Hát nagyjából ennyi. Ennyi volt, más hír nem nagyon volt. Úgyhogy igazából várjuk, hogy mit mondanak majd most, meg mit mutatnak a karavánokról, aztán látjuk, hogy mire jutunk. Ugye a skin csomag az utolsó, amit még nem beszéltünk, ide jön a kibeszélő. Mi késik nem múlik, igazából még van 2,5 hónap a végéig, szóval még bőven van időnk, de meg fogjuk nézni. Hát még mindig az a förmedvény csomag, szóval az nem fog változni már. Igazából azt is beszélgettük többen, hogy egy kicsit csalódás, mert ugye azt hittük, hogy az utolsóról valami nagy dobás lesz, hát így nem sikerült. Nem sikerült a dolog, eléggé ronda. Bár biztos van, akinek tetszik, de szerintem borzasztó. ennél sokkal jobb csomagok is voltak, mert ez így nagyon a végén kullog, szerintem, vagy nekem. Egész szétesik a zenéjük, nem tudom miért. Na mindegy. Lehet, az nem már lezárult. Az még van. Lehetett szavazni, igen, szia Szóla egyébként. Lehetett szavazni a házra, hogy milyen fajnak a házat építsék fel majd az Extra Life-os stream alatt ilyen Minecraftos játékban. De ezt mintha az rém lett volna, hogy lezárták már, de nem biztos. Lehet, hogy még mindig lehet. Na nézzük, oda néz! Egy birodalmi rohamosztagos, meg egy nagyon kifestett Margaret. És még a hangja sem változott. Így jó, hallani őket is, meg engem is. Így nagyjából jó. Csak minden költözött fel valami francia dámának, vagy nem tudom mikor ez lenni. Na nézzük, emlékeztető karaván, előzetes, studi update, művészeti update, kérdések válaszok, jó? Hát akkor ennyi lesz. Mondjuk jó a ruhája, jó van neki a ruha. I don't know. Who do you think I am, Steven? Honestly, I'm terrible with Disney princesses. I don't Ja, valami Disney Alright, hercegnő. chat. Tell him who. Jézusom. Ariel. I didn't know. Fogalmam sincs. Oh, Belle. John said Belle. It's Yes, Belle. it's Belle. Which one's Belle? Belle. What movie is that one? I like that you're like, which movie is No, one, seriously, Steven? I don't Fogalmam remember sincs, nem which ismerem one a... Belle is. Which is Belle Beauty and the Beast? Yes, Oh, Beauty. Belle Beauty. Ja, a szépség és a There we go. szörnyetekből. Na, a csaj akar lenni, a csaj a szépség és a szörnyetekből. Aki látta, az mondja meg, hogy hasonlít-e, vagy nem. I don't know yet. Do you know what you're gonna do? I don't know what I'm People gonna Mondjuk really van, want us to do vagy 3 kiló festék az the arcán, az duet. They biztos. want us to do the Tangled song. do. Ooh, I don't know that. Is there Yeah. like a Star Wars song? That's Disney too, technically. We just go. We just start like humming. A rohamosztagos legalább sisakkal ott a háta mögött, sisak fegyver meg ott a lépegető mögötte, úgyhogy azt John's in costume too. felismerjük. Oh yeah, yeah. Come get it. Come get on the Oh. camera, John. Come take a look. Igen, a John is. Where's John Na? at? Rajta mi van? I don't know. He's being shy. Come over here. Yeah, come here. No, you're good. Come take a Hopp, look. Show vagy people éppen your akartam nézni, hogy mi a szeptemberi update, John and október van I már. were- Át lett javítva were most. Star Wars costumes jó. from Rogue One. Nem szeptember, október van, az előbb volt jó, hey. He's the commander and I am Oh, Dude, Irodalmi sick. I got a parancsnok. cape. Show him your I got a show him your cape hat. too. That's awesome. That's awesome. Oh, I got a cape love too, it. but it's too warm to na wear. ez a szeptember-október itt változtatja magát, de Oh my októberi God. nyilván. I'm burning up in this thing right now. I feel like took I off would- the- I took Azt mondja, off the melege van a legs. páncélban, hát azt nem I just csodálom. walked around the office, És shot my műanyag blaster at cucc some van. of the developers, made sure that they're Biztos hard at jó. work, and then came back. Like a true tyrant. No, I'm just Like a kidding. true Empire stormtrooper. Yeah. Get to work. Oh no. Or we'll Október, put you out the október. airlock, right? Október. You're gonna- Na idején maradunk a szeptembernél, ugye? De októberi. update. Anyways, we Ah, most have a jó. long Maradj one így, for you maradjon all így. again. So Stop, a stop. little bit of buckling up. Nem jó. Hopefully everybody brought their Visszaugrik mindig. snacks. But of course, this is our October development update. As you can see down below, we're going to have some reminders, a little bit more reminders than normal. As Egy you kicsivel know, több October emlékeztető lesz. leading into November, we have a Ha? lot of Megint sikerült az stuff. októbert berakni? Úgy We maradt have a vajon, vagy caravan nem? preview. Some of you Nem have marad seen úgy. some of Ha, the caravan stuff in the ez past. nem jön You're going össze. to see a full run through from one place to Oh my another with a gosh. caravan. So That caravan stuff you saw in the past, this puts that to shame.
Azt mondja, amit eddig láttunk... Ops, na most mi történik? Azt mondja, amit eddig láttunk a karavánokból, az ez a mostani bemutató, az szégyent hoz rá hátra, amikor nem nehéz. Az előbb elmondtam, hogy nagyjából abban mi volt. 45 minutes, yeah. 45 perces videó. Egy teljes karavánkör gyűjtögetéstől, a záruvásárlástól kezdve az eljutásig a másik nódba, meg begyűjtése, a jutalom begyűjtése, vagy a pénz bezsebelése. Hát akkor ez egy teljes karavánkört mutatnak majd. Hát 45 percben mondjuk belefér. Igazából. Igen, amit mondtam én is az előbb, most ugye mondja, hogy a karaván az mindenre hat nagyjából. Elég összetett rendszer. Az egyik a bonyolultabb rendszerek közé tartozik, amiket eddig mutogattak. Nem akar ott maradni ez az október, nagyon. Ja, és a karanak lassúak, szóval... Hogyha indítasz egy karaktert, akkor készülj fel társasággal. We just want to share information. We have art update. It'll be a short one today because I know we've already got you all for a long time for the other stuff. And then a Q&A from folks. But before we get into all of that, we do have our spotlight kiemelt komment, Kepri 01. Mi az általános filozófia a szintezéssel kapcsolatban? Csak egy eszköz arra, hogy eljussunk az endgamehez, vagy azt preferáljuk, hogy a szintezéses élmény az egy önmagában egy epikus kaland. A WoW-ban például nagyon sok időt fordítottak a fejlesztők a szintezős questekre, de az átlagos új játékos nem éli át 90%-át, mert a folyamatot olyan egy irányúvá tették, hogy a játékosok gyorsabban eljussanak a végjátékba, hogy az a végjátékban, mint a rédelés például. Tehát persze azokat fel lehet húzni hetek alatt, hónapok helyett, de a játék inkább egy munkának tűnik tőle, mint kalandnak. Hát ja, de mindig lesznek azok, akik ízének, akik leggyorsabban akarnak max szintűek lenni, szóval. Azt mondja, hogy félig kérdés, félig kinyilatkoztatás, hát ja. Akadozik a streamjük. Szeretné, hogyha a szintezés is érdekes lenne. Nyilván. Is the most tactile and moment-to-moment type of gameplay that you're going to experience in Ashes of Creation. And I think at every step of the way in that adventure, it should be fun. And it should be something that you enjoy doing. And it should be something that's rewarding. And it should be something that teaches you more about the immersive world that you're in. And allows you to a játék minden lépésének érdekesnek, meg izgalmasnak kell lennie, meg tanulhat. Azt kell, hogy tanulhassunk belőle, hogy mi felkészítsen minket arra, ami majd jön később. És vannak játékok, amik például a WoW, amik már régóta ugye a piacon vannak. És ugye az MMO-k egyik legnagyobb része a közösségi elem. És ugye mivel már olyan régóta kint van például a WoW, ugye a legtöbb játékos az már az endgame-ben él gyakorlatilag. Tehát aki most kezdi, az gyorsan el akar jutni a többiekhez. But the player base doesn't exist within those content loops, they exist in the later part of it. Tehát hiába van ott egy csomó content ugye a szintezésre, játékosok nincsenek, mert ugye már bőven évek óta az endgame-ben vannak. És ugye így a közösségi elem a kezdőjátékosoknak ez így kiesik.
it is our intent and desire to do that. One of the ways that we És ők ezt úgy akarják mitigate megcsinálni, the hogy, kind of quote unquote endgame mentality is we provide a hogy number of így different keretek közé progression szorítják ezt az loops endgame that are mentalitást. not all predicated on your adventuring level. Tehát Which olyan means that you dolgokat can hoznak do létre, vagy things raknak that elénk, amik impact the nem egy ilyen world without egyirányosított módon necessarily vezetnek needing to a be at max the szintre, late meg az game endgamehez, adventuring level hanem, category. And so that prevents, hanem excuse me, that provides igazából te a választod meg, hogy number hova mész. of Szerintem kicsit úgy, mint mondjuk az online mode sem, ugye decisions izé, to make és bárhova about the mehetsz. systems they choose to engage with the time that they have, and how those systems És are akkor ugye mit döntjük majd el, hogy designed to mit csinálunk affect azzal other az idő, progression loops within Ashes az of idő alatt, Creation. amíg játszunk. So I hope that answers your question. Long answer. Tehát nem lesz egy sorry. út, ami elvezet a No, max it's szinthez, meg az good. endgamehez, hanem People- igazából bármit People want you csinálsz. to spend time on their question. Nyilván a Yeah. játék Our keretei között. next thing to note is Extra Life. We are doing Extra Life again. Na This itt is vannak our az Extra second Life-os annual Extra időpontok, nyilván We ez always ugye nem a mi enjoy idő it, szerint, and it helps időnk our szerint van. local hospital, Rady Children's Az a Hospital, pregame stream which az lesz Steven and péntek I and a few of our other 11-től crew got to, szombat reggel 6-ig, check out illetve ugye a another 24 tour of órás the az actual szombat este hospital, which 6-tól was vasárnap really, este really 7-ig, az cool. előbb mondtam. And it actually inspired the giveaway cosmetic that we're going to be doing this year, which is Keeper of the Kelp, which we will have a reveal of on the live stream. So you'll definitely want to tune in into that on Saturday. It'll be at the opening, and of course we'll share it everywhere else. And- But Jó, we lesz do have valami No, skin is, sorry, go amit ahead. majd we do have a lehet nyerni. pregame before that on Friday. That's going to start at 3 p.m. Pacific and go till 10 p.m. Pacific. There's going to be a whole slew of virtual games, so come hang out. It's going to be a ton of our developers just playing and having Játékok. fun and just having a really Játékok good lesznek time and pénteken. raising money for the kids at Rady Children's Játszani Hospital fognak. through Extra Life. On Fejlesztők. Saturday and Sunday, we Mondjuk nem az have esizzel a nyilván. really long stream for you. We say it's 24 hours, but it's more like 25 or 26 the way that we run it. And also because daylight savings time takes effect as well. But for ease, we just do 10 a.m. És ugye azért nem 24 óra, November hanem egyel több, mert 5th. hát So we hope lehet, you'll hogy tune in. többel is We'll több, have a mert ugye Pathfinder ők game akkor that we're gonna váltanak be majd playing in the setting of Ashes of órát, Creation. akkor And the fogják community visszatekerni actually azon. created the characters for the campaign, which is really cool. We had so many submissions, and you know, with basically 2,000 words per submission. Kaptak egy it csomó, took us volt a egy while ilyen to get through them, but lehetőség we is, have hogy be lehetett notified the küldeni winners, so they should have karaktereket gotten an email from us. So if you a are szerepjátékhoz. somebody who submitted them, make sure you check your email. But I believe most folks have gotten back to us. We also have a nyilván whole ugye bunch of other szerepjátékot things that tudnak. you can get in reward or for donating. Obviously, if you head to bit.ly/2023 AOC Extra Life, you can find all the details over there. Also, it's over on our news post in ashesofcreation.com/news. But we are going to be giving for the top 2 donors segment. We will be providing a 2023 Intrepid Extra Life bundle, which will include the non-exclusive cosmetic item, the Ugye Alpha 2 access, top donéterek and one random kapnak board majd game egy from csomagot our megint, selection. mint And we'll tavaly. show those on our stream. So stay tuned for that. De majd meg is We'll be doing mutatják a those at each streamen, hogy mi van segment, and benne. those segments are going to be on November 4th at 2 p.m. Kulcsok mellett. and 6:30 p.m. Pacific, and then November 5th at 12 a.m. before daylight savings time, and 5 a.m. and 9:30 a.m. Pacific. We're going to stick to those times. We will probably talk a little bit about the winners in our breaks, at our milestone breaks, but those times will be locked in, and the people running donation trackers will be contacting people through that time frame. We also have our top team on the Intrepid Studios Extra Life team. So you can actually join our team, and also a top donor overall for the Ashes of Creation Extra Life campaign. So there's 2 campaigns. One is the team, and one is our campaign that we're running on our side. And by November 7th, 2023 at 10 a.m. Pacific, we will be looking at the top ones for those, and they will be getting a És ugye 2023 majd megint ki Intrepid is Extra Life sorsolnak supporter bundle, which a is résztvevő similar csapatok to what I között just noted before, but you also get kulcsokat. the cosmetic, Mármint Alpha 2 akik access, elérik a and a 250 bundle dollárt, of most 10 nem 100 Alpha 2 lesz codes a that limit, you mint can tavaly, give hanem away 250. to your friends, family, viewers, or personal Ja, tavaly whatever mi you'd is like to do elértük, with them. sikerült And you összehoznunk can, a 100 dollárt, csak hát sajnos nem húztak ki minket, úgyhogy and nem personal kaptunk updates on video kulcsokat, from hüpp, hüpp. Steven himself. Bár igazából nem is tudom, hogy kik And kaptak, any azon team kívül, that hogy raises Zsalonnak a $250 or more on our csapata Intrepid kapott, mert Studios valahogy team will vagy be put lemaradtam into a raffle teljesen by a, November 7th, 2023 at 10 a a.m. húzásról, and vagy, we will be vagy drawing egyáltalán nem is 3 volt winners nyilvános, mert who will szerintem be inkább az, getting our mert Extra Life supporter senkitől nem bundle. tudtam infót And that szerezni will arról, give hogy you the tavaly non-exclusive kik pet, nyertek, the szóval Alpha 2 ez a... access, a bundle of 10 Alpha 2 codes again to give away, and then also your choice of an Elgato Wave 3 and a Wave Pop filter,
or a Stream Deck MK2. So, and that is worth about $150 in value. So lots of really lots of good goodies. And on top of that, there's tons of ways that you can donate and affect the game. So you can actually affect the live game. And during our Minecraft building segment, you can also affect the game there, which is really, really fun. They outdid themselves this year. The map for the Minecraft stuff is insane. The rules that we changed are Ja, really lesz cool. The ways ugye, that you can donate and affect the a game is ház, gonna be a amire, lot of amit fun. Szóló is említett, So we hope that you all tune in. amire lehetett szavazni, hogy melyiket kell megcsinálni, az Minecraftban keys lesz, azt are mondtam we is az planning előbb. to give out or could be given Mert a out szünetben depending on majd, the amikor ugye milestones van közben, hogy for elmennek this páran aludni, year, és akkor I think for it's this like live akkor stream? idézőjelben 250 or something, or a might be szerepjátékban more. szünetet tartanak, és akkor Nearly szoktak ilyen Minecraftozni, meg 250 hasonló Alpha dolgokat 2 csinálni. keys are possible during this extra life live stream. And let me just say something and feel free, you Might guys be out more there. than that. Someone maybe do the math on Okay. one of Well, them. feel free to clip this segment, but I just wanted to say that this is our 7th year doing Extra Life. It is a truly remarkable event that is thrown Ez a in 7. support év, hogy and részt vesznek effort az for Extra children's Life-os hospitals dolgokban. Ez a szeptember, ez around nem akar the onnan United eltűnni. States, around the world, I believe, actually. Vicces. And we have És a igazából truly phenomenal rengeteg, tavaly is children's azt hiszem, hospital here in 80-90 San ezer Diego dollár called szedtek össze, Grady's szóval Children's nagyon Hospital brutál. that we've been supporting with you guys in our Nagyon brutál, community amit összeraknak. for the past now almost 7 years. And we have raised over $250,000 for this hospital as a community, Többen, which is unheard of, especially being still in development. eddig több mint And we 250 had an ezer awesome dollár opportunity to gyűjtöttek go and össze így az tour évek alatt, ami the rengeteg, hospital and nyilván. to meet with their charitable Ugye minden évben egyre több coordinator, lett. Kiara, and you'll see from her Mondom, tavaly during nem this 80 vagy Friday and 90 ezer volt. Saturday. But I would encourage everyone in our community to come and participate by just showing up, and having some fun with us, the developers, for Ashes of Creation, as we play through a Pathfinder campaign similar to D&D. De hát nyilván annélkül is in lehet the nézni a world of streamet, hogy Thera, and you get to valaki learn a little bit of lore, a adományozza, little vagy bit of bármi. story, watch us act crazy, and have Tehát some a kulcs fun. sorsolás a And if you chatten sem feel, függ attól, hogy if you adományozol-e, feel vagy that nem, you abban want mindenki részt vehet, aki nézi a donate streamet, to és the Children's amikor jön az Hospital, by idő all és means do. írják, If akkor not, be kell that's írni egy totally kulcs fine. szót, és We're just akkor gonna have a fun time. az So alapján majd we sorsul a wanna invite rendszer, all of you és to join us. It's this Friday and Saturday. alapján lehet nyerni Alpha And 2-es it has kulcsokat. always Annyi, been hogy nothing legyen, short of csináljatok egy extraordinary, fórum, each of the times egy we've done Intrepid, this egy thing. So Ashes of we're Creation We super rented a excited for dunk it. tank. accountot So. előtte, egy fórum, akkor tök mindegy, az ugyanaz igazából. A linket megtaláljátok, hogyha esetleg használjátok az én kódomat, azt köszönöm, de nem muszáj. Csak regisztráljátok, és akkor azt kell majd megadni a kulcshoz. Hogyha esetleg nyertek, de hogyha nem tudjátok, hogy működik, akkor egyrészt is megírják, másrészt megszóljatok nyugodtan Every year we összesegítek. try to make it better, but it is going to be a ton of fun. So please come hang out with us. It's for a great cause, and you know, of course, Mindjárt jön a videó, it's szerintem. gonna be good times. Mi eltart majd 8 óráig, biztos, Beyond nagyjából. that, we have more. Oh! More. We Múr! do have a couple Ott a of cica! discussions for you all to partake in. Ja, az alap they're still up. So we have a támadásokról basic szól a attacks one, which is how fórumon important is it a to you to have mostani basic dev attacks be discussion. part of your combat rotation? Do you enjoy using your skills and abilities in between auto attacks? Or are you having the most fun when basic attacks are less important to how Vagy neked fontosak much ezek az damage you're doing? alap And I think a lot of támadások, this, vagy you know, autóatakok, vagy we nem. have a polar, De a skillek között azért jó, hogyha opinions in van. regards to it. So I'm very curious to see how that 5 report perc will múlva play out. reklám. We also have our discussion regarding spawn retimes. Spawn Ja igen, meg van egy másik timers. There we go. I don't know what I'm saying. arról, hogy milyen hamar jöjjenek vissza a mobok. How predictable Mondjuk do egy you Instában, like ugye ez egy the fontos spawn rate for pont, general mert and rare mobs túl sok az in nem jó, open ha túl world kevés, az dungeons sem jó. and raid settings? Which games do you feel Instában meg a have done raideken. this well? Hát And what did you igen. feel was Mi a good about véleményetek, respawn mit times for szerettek, mit mobs? láttatok más So kind of játékokban, azt think le to lehet írni. your dungeon crawling, what was best for you, and how you prefer to. Tényleg fontos kérdés egyébként, mert We would ugye love to have your feedback. We always try to túl take rövid everything az, into account, and az send mindenkinek those reports to szívás, túl developers, hosszú az meg which is kényelmetlen. super duper appreciated. And last but not least, we just want to remind you that the NCO Na, Order itt az a Cosmetics csodapak. will end on January Hát azt 17th, komolyan, 2024, egyik 11 item sehol, Pacific. mindegyik This borzalmas. is our last
last pack, Szerencsétlen csontsárkány, with an komolyan, FAQ. So if you úristen. want to check that out, you can check that out on our news Szóval site. nekrók előnyben, vagy nem Yeah, tudom. just want to give people enough Igen. notice for that. Na mindegy, ez január 17-ig elérhető lesz, And with úgyhogy that, még bőven I van think időnk we're on kibeszélni, de to kifogjuk majd. our caravan update. Ott fújjolok majd rá. Fúj, fúj! Let me preface a Kicsúfolom. little bit here. As always, Igen, most megint elmondja, amit mindig elmond 500-szor, hogy itt minden folyamatban van, semmi sem végleges, semmi sem olyan, mint amilyen lesz az a megjelenéskor. Ez ilyen munkaverzió, munkaverzió, ez jó szó rá, a work in progress-re, azt hiszem. Tehát ez azért várják a véleményeket, meg a megjegyzéseket, meg a kommenteket, hogy tudják, hogy szerintünk jó irányba haladnak-e, vagy szerintünk mind kellene módosítani, vagy mi nem tetszik, vagy ilyesmi. Szóval ilyen szemmel kell nézni ezt is nyilván. Nem azt, hogy mennyire bugos, vagy mennyire nem működik valami, nem biztos lesz olyan megint, hanem így az irány jó-e, vagy nem. Még milyen ötlet van még hozzá esetleg. Vagy mi nem működik jól, vagy mi nem tetszik a mostaniban. Sokat dolgoztak ezen, mondjuk azt nem csodálom. To Kyle, to Chris Justo, and to Hal. There's a lot of names that have participated in bringing this together. Nagyon sokan, nagyon sokat. This is a very complicated system, as I said. Ezen, ahogy ezt mondtuk már, nagyon összetett rendszer. A karavánok. The game mode being focused around a vehicle and a vehicle that is unique with regards to the types of components that it can. Meg ugye az egész dolog egy jármű köré szerveződik, ami ráadásul ugye mindig más van benne, mert amit beleraksz, az van benne. Nem az, hogy van egy fix valami, és akkor annyi, hanem mindig, amit éppen állítani szeretnél. No, 45 perces videó. Ugye látjuk. Csí-csí. Hello everyone and welcome to another live stream from the world of Vera, and we have an exciting stream for you. Ez a karavánmester lesz. We are going to be talking about the Na mi vannak itt az caravan objektív-jeinél? Biztosítsuk a kereskedelmi útvonalakat. Mi ez ott az asztalon? Jó, az a rágíts, az pet. Ott az egyik csomagban. Csak nem ilyen szalvan. Azok ranger skillek. Some of our absolute stellar developers who helped bring the new caravan system. Ranger, végre. Néhány fejlesztő is nyilván lesz a videóban. Senior designer, Mr. Chris Justo. Chris, how you doing, buddy? Chris az egyik senior designer. How are you doing, Steven? Sokszor van ilyen streameken, a videókon. It is Monday, the day before Halloween. Tegnap vették fel a videót. Nem kapkodták el? Jó, hogy nem ma. Mondjuk az nem sült el jó ugye a tagnál, szóval ők nem csinálják többet. But I am doing swell. Sorry, that's a long-winded answer. I love it. Figyelj, a gyertyáknak a lángja még nincs animálva, nézd, csak ilyen fix láng van ott. Nem mozog. Csak az üregen a fényed, egyébként a gyertya maga nem mozog. Itt van Bucky. Ő is volt, azt hiszem, múltkor is. Szállítsunk árukat, szállítsunk árukat. 25-ös szintű rangerrel fog menni, úgy látom. Ja, 25 lesz a max szint az Alpha 2-ben, nem? Azt hiszem. De nem biztos. És az Alpha 1-ben volt 25? Nem tudom. We also have joining us the stellar, extraordinary environment artist, Hal, who built all things caravans. Mármint, melyik részre gondol? Hal, how you doing? Oh, I'm doing good. Yeah, Ez a csaj. Ő volt itt múltkor? Nem tudom. Volt egy csaj múltkor, de szerintem nem ő volt.
That is true. Hal's being very modest, but No. obviously Hogy bringing csak together a kinek reklám system van? like this requires a lot of effort from a Nem lot az of volt, hogy people. 25, vagy az alfa 1-ben volt 25, nem tudom, nem emlékszem rá What pontosan. is a glorious De az biztos, hogy lesz valami szint KARAVÁN, megkötés. the default Csak nem tudom, hogy KARAVÁN, mennyi. which players are about De lehet, hogy az to alfa 1-ben volt see. 25. So awesome job there. How happy to have you here. Aw, happy Az to alfa meet 1-ben 25 We volt. have Akkor joining us csak már megláttam, hogy an a... unfamiliar role on our live Szerintem a streams, streamen pont nem but a látszik. role nonetheless, an integral one of keeping all the Nem, pieces nem, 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 moving nem, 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 in nem. a Szerintem 25 non-chaotic volt. and Biztos, hogy nem 10. somewhat orderly 10 fashion. volt? One of Nem, our nekem a glorious 25-re producers, emlik. Mr. Nathan Moore. Vagy Nathan, how 20. you doing, buddy? Na mindegy, végül is lényegtelen. Oh, I'm so Csak itt megláttam, excited. amit pont nem Excited láttak, a to, stillek alatt ott van drifting around some corners, drop az off XP some bárja és goods, 25 a make a ton max. of money. 25-re ki It's van gonna be a good day maxolva. in Vera. De egy 25-ös Yes, it's range-re gonna fog be a mászkálni good itt. day in Vera indeed. Csak ezért gondoltam, Now, hogy 25 lesz speaking az of alfa a good 2-ben a day, max, de we nem biztos. are in a Csoda íja van. default building for nodes, is that correct, Chris? Ez egy ilyen This alapépület, is ahol a vannak. default building in the node, meaning Egy it nódban. comes with the node Tehát hogy when it ez reaches azt jelenti, hogy level így, amikor felépül a nód, akkor Very ingyenesen cool. megjelenik. Ez a Okay, karavánszeráj lesz so this szerintem. is the hunting lodge. Nem. The hunter's lodge. Ó, ez a And I see that vadászház. there is a particular vendor of note in this, Vadászház, tessék. a commodity vendor. Tell me what És van egy speckó vendor itt. the Mit csinál? commodity vendor does. Ilyen ruhája Well, van. he Wow. does kind of what his name says. He sells commodities, which, as alluded to previously, is a form of cargo. That is Ja, ő ilyen transited by árukat caravans, árul. but, Ezt jól megmondtam? before we talk to him, I'd like you to open up your Tehát inventory vehetsz and we tőle can talk a cuccokat, little amiket bit elszállítatsz, about és what you're nincsen gonna saját spend cuccod to a get that karavánodban. cargo. Ó, da néz. I'm assuming I need to be on Ja nem, ez a the backpackje. materials page because the inventory, even though I have 1,000 gold, might not really help me here. No, your gold will not help you. So, if it looks like you're hovering over, Ó, an item we nem, call nem jól glint, mondtam. comes in a few different rarities. It was formerly known as the monster certificates, but we have rebranded them. All Hát right, nevezték now a that is monster a reveal. So, those of you in the audience who tokeneket. remembers what monster certificates were, Glint is now the name of the monster certificate system. Az a And nevük, hogy Glint Glint most. serves a very integral role in Mi? the economy within Van Ashes of Glint. Creation. It is a material substance that is acquired Ez nem monster through token various volt. means, but primarily hunting different antagonists within the world. And it is the physical form of essence within the beasts of Vera. Ah, So, Tehát ilyen when you glintet acquire szerzünk this, a it is bound to your character. And that is a very szörnyekből, important elvileg, ha jól component értem. of the És ez ugye ez economic bándos, systems here because és fontos Glint will szerep, be és úgy used to több pay szintje for van, tehát van ugye certain ritka, services such as taxation for kevésbé ritka, buildings that you have, nagyon gyakori, stb. or citizenship dues És that ugye are ez necessary. hozzá van kötve a karakteredhez, nem lehet Within őket the eladni context of today's másnak, más játékosnak, demonstration, és we'll ugye be itt talking lesz about szerepe Glint a... as a currency to acquire commodities. Itt lesz szerepe ennél a vendornál például, mint olyan fizetőeszköz, amikből árukat vehetsz a Yeah, so karavánodba. commodities, player commodities Ah. specifically is one of the Ez main érdekes. ways players can make money, or gold in Vera. And different nodes will sell different commodities at different prices. So the way you make money is by Nem az volt, hogy a saját cuccainkat szállítjuk el, amiket megtermelünk, vagy ilyesmi? Ugye az is, ez csak egy másik lehetőség. Or the most profitable way to do it is to buy some player commodities and then Hogy transit them bepakoltad to azt other is? nodes where they're gonna be sold for Ah. higher prices. At the side effect Vagy is that mi? you have increased risk. Ne, figyeljük, nem beszélek hülyeségeket. Very cool. So, Oké, bepakolt követ, meg olyan ásványt, meg kukoricát, vagy to volt az. acquire these commodities that service the risk-verse Akkor a helyet reward elfoglalta, jó ég. Lemaradtál? Nem baj, of X-Mix, ja. transiting Nem sokról maradtál le. goods around the world, kezdték a because videót. the caravan system, which carries, and I'm gonna go És to ott van a the vendornak section, ilyen cuccok, hogy these sózott hús, meg commodities available at this ilyen particular node. Let's see, gyertyák, okay, I see it cost a rather meg good amount of whisky, glint on that one. meg fakatonák. The Everburn scented, a case of Kalar. Igen, ez így nagyon Tetris cucc lesz. Soldiers. Szóval vett sózott húst, meg vett gyertyákat, meg vett mindenből vett. Tessék, vett whisky, mindenből vett egyet. És akkor ez megy majd a karavánjába. Még egy hús.
Akkor a helyet, Jézusom, mekkora helyet foglal. So I have acquired a number of these commodities. Igen, most ezeket így megszereztem. És akkor ott van mellett, hogy mibe kerül. Olyan glindbe került, gondolom. I can either sell the commodities back to a vendor in exchange for gold. Most vagy eladod egy másik vendornak ezeket a cuccokat aranyért, vagy elviszed őket máshova. Nagyjából ugyanannyiért lehet eladni egy másik kereskedőnek, mint amennyiért vetted. De hogyha bepakolod egy karavánba, és csak úgy pörögnek el felé a glintjei, és ha berakod őket egy karavánba, és elviszed egy másik nódba, akkor sokkal többet kaphatsz értük nyilván. Got it. Now, what types of exchange are possible ratio-wise for taking this amount of cargo? Right now I can get 150, it looks like, gold and 50 silver on this salt-cured meat shipment. What type of multiple can I get if I take it to another node? Aha, most más, egy aranyat, meg 50 ezüstöt kapna mondjuk a húsért, hogyha eladná azt a vendornak. És mondjuk ha elvisz egy másikba, akkor kapod akár 8 aranyat érte, tehát mondjuk sokkal többen. Egy olyan nódhoz, ahol mondjuk pont ez a sózott hús kell. That is correct. Now, typically, at launch, we're obviously have to balance these numbers a lot more as the world keeps getting bigger. Yes. Well, actually, thank you, Chris. Thank you for that cue, because as we have said many times before, and you shall hear now once again, ez nem tudom, ez nem csomagos páncél szerintem. You will hear in this live stream is that everything you see today is a work in progress towards our alpha 2 testing elmondja itt is, hogy ugye minden munkaverzió, dolgoznak rajta, nem a végleges, stb. Főleg az új nem. Na most kiakadt a köpenye. Ja, hát főleg ugye azoknak mondja el megint, akik most először nézik esetleg a streamet, vagy ilyesmi, és nem... És nehogy sikítoznak, hogy úristen, hát hogy néz ki, meg magos, meg mit tudom. Jó, és akkor most fogta a cuccokat, amiket ugye vett a vadászházban, és elhozta a karavánszerájba, ez a fickóhoz. Akkor most már... Figyelj! Most már a városon kívül van a karavánszeráj, nem úgy, mint az Alpha 1-ben volt, ahol mikor ugye nem jutott ki a karaván a városkapun, mert mindig beakadt. Hát ez most ezzel így ki van küszöbölve, hogy nem fog beakadni, mert kívülről indul. Okos. Okos! Mondjuk elég ciki volt, ja. Minden jutott ki. Oké. Karaván, van neki, ott a komponensek. Mi az ez? Hogy te rakod össze, hogy miből áll a karavánod? Mi a durva? But I do not see, it says no caravans most nincsen elérhető karaván. That's sad. Yep, so at the top left there, you're going to be able to purchase a caravan. Venni kell egy karavánt. Igen. So here I see it says purchase, and I'm assuming this 7 aranyért jelen esetben. Caravan, but also the stall within which the caravan resides. Yep, so purchasing a caravan will unlock that stall as well and put a default caravan in it. Ha veszel egy karavánt, akkor kapsz egy ilyen istáló állást, ahol lesz egy ilyen alapkaraván, mint ez, amit most megjelent. És ott a statjai is. 150-es sebesség, gyorsulás 100, és ugye ezek a statok fejleszthetőek. Lehetnek akár aktív képességeik is. És akkor ott lehet látni a komponenseket, amiket meg lehet venni. És ugye ez egy alapkaraván, tehát két helye van, két tárolóhelye van. Hát mondjuk sok mindent nem tud ebben szállítani. De mindjárt upgrade-eli valószínűleg. Ilyen epicre, mondjuk, igen. Akkor még mindig csak 2 van, ez nem volt jó. Én csak beraktam, na? Megerősített kocsi. Na igen, és mindjárt sokkal több lett.
This thing can now take quite a haul. But that's Mindig nem not olyan all. sok. The wheel set, Ja, és akkor ezzel nőtt a sebessége most már 360 az új kerékkel. all of which I assume are doing some amazing things down here in the caravan A fegyben még a section. fal is volt az szóval nem a... Yeah, the beast of burden primarily Hát ugye a karaván az volt a gond, hogy kisérított a városból, mert ott repkedett, forgott a saját tengely körül. De egyébként amikor kijutott, igen, akkor ott azzal is volt minden probléma. Úgyhogy katasztrófa volt. Azt mondom, ott felupgrade-elte a részeit a karavánjának, és akkor ugye most hát lett ennyi helye, eset. Oké. Hát abból, amit vett, abból csak keveset tud majd elvinni egy körben. Legalábbis ezzel jelenleg. De hát nyilván gondolom, ahogy egyre fejlődsz, meg fejlődik a nód, gondolom egyre nagyobbakat lehet majd ebből is venni, valószínűleg. Nem hinném, hogy ez a max, amit majd valaha is lehet csinálni, ez csak egy ilyen nód jelenlegi állapotában a max valószínűleg. Csak abban az elkerülés kitérés az a... Hát ott volt minden. Az, a karaván az nagyon katasztrófa volt. Jó. És hát a sebesség az több mint a duplájára nőtt, szóval nagyon durva. Ja, és akkor meg kell most keresni a helyet, ahova megidézi a karavánját. És az ugye bizonyos távolságon belül kell lennie a várostól, gondolom. Tehát nem azon, hogy elsétálsz a következő, vagy a célnódnak a kapujáig, ott megidézed, és akkor hú, bementünk. Van valami zóna határa még. Helikopátiszet pontosan. Közelzsákja nagyobb hát, ja, jó, hát most kicsi. Na ott mutatja, hogy hova lehet. Az a max akkor. Ez mondjuk jól mutatja. Írja a farkast. Hát jó, ez általában ennyire érted, az is logikátlan, hogy általában az MMO-ban mennyi cuccot cipelünk magunkkal. Meg ilyesmik, tehát ja, hát nyilván, igen. Nem túlélő játék, hogy realisztikus legyen, de ja. Nem, hát szerintem majd, ha mondjuk lesz egy Metropolis-odott, biztos, hogy sokkal több tárolókapacitással rendelkeznek a karavánok is. Egyértelműnek kell lennie, mert szerintem az teljesen hülyeség lenne, hogyha nem. Na az volt a limit, ahova el lehet max vinni a karaván megidézését. Varázsnya, a bag of holding bele, puff, minden. Aztán viszed magaddal. És akkor ő ezt a helyet választotta, és akkor most meg kell várni, amíg oda megidéződik a karavánja. Ja, és akkor ugye neked kell kiválasztanod, igazából ugye célszerű úgy lerakni a karavánt, hogy ne lássa más, hogy te most egy karavánt viszel, mert nyilván akkor meg lehet támadni. Hogy tudja, hogy indulsz. Igen. Igen. Bár én nem tudom, nem tudtam eldönteni, hogy én szeretem-e azt, hogyha az itemek különböző méretűek a hátizsákban, de hát itt az lesz, szóval hozzá kell szokni. Lucky's a pro gamer. És akkor eltelik bizonyos idő, amíg megidéződik a karavánod. A lényeg az, hogy olyan helyen próbáld megidézni, ahol nem látja más. Ja, ott mutatja. 51%-on áll itt fönt a... Van egy ilyen. But this is taking an amount of time so that people can start to scout for caravans that might be popping up. És ugye így közben mások meg felderíthetik a terepet, hogy van-e esetleg olyan karaván, ami készül, amit esetleg érdemes megtámadni. Let's say you find some loot that is in the form of cargo and you want to haul that back somewhere, you can use an action to summon your caravan from the closest node to that location. Aha, és hogyha mondjuk mászkálsz valahol, és találsz ilyen árukat, amiket úgy el szeretnél szállítani, akkor megidézheted oda a saját karavánodat a közeli nódból, és akkor ugye azt be tudod pakolni, és el tudod vinni. Ott a karaván, pacikkal. Exactly, and it's also worth keeping in mind, you can only summon out in the wild if it's an empty caravan. Nem picik azok a lovak ehhez a batárszekérhez. Mondjuk eléggé meg van erősítve a... Ja, ez az ugyanaz a karaván, csak ez ugye fel van tápolva. Hát, ja.
Van különbség. Oh gosh, Hal, this is a great looking caravan. Aw. Kicsit It feltápolta. looks Yeah, it's a amazing. little- Hogy is mondod, hogy Mine's logikusak like a lesznek a tank, and dropbox, this vagy is the gyerek, default igen, caravan, is that igen, correct? azt mondták, igen. Oh no, I believe this is the tier 2 or a tier 5, I think, actually, for these ones. Yes, yes. So Szóval abból az alapból, ami ott gurul, abból lehet ezt csinálni például, hogyha felfejleszted. Az mondjuk elég menő. Ez elég durván néz ki. Azokkal a tüskékkel, meg páncélokkal, meg mindennel, rácsokkal. Ez az alap, a tier 1, alap tier 1-es, meg alap tier 2-es karaván skinek nélkül, ugye a csomagokból ugyebár mindig lehetett karaván skint venni, és hát általában, hogyha nem hajó volt, hanem karaván. Oda néz, hogy meg van pakolva a teteje. Nem is rakott be ennyi cuccot, hehe. De jó, mondjuk tök jól néz ki szerintem. Szegény lovak, meg gebednek, szó szerint még húzzák. De jól néz ki szerintem nagyon. Wow, hogy libeg lobogott az a... Szóval esetleg valakinek nincsen karaván skinje, akkor se lesz ronda karavánja, mert tök jól néz ki szerintem. Na és most azért az a feladat, hogy a karaván az megy magától, és neked meg a társaidnak meg kell védened, és majd nyilván gondolom jönni fognak támadók. Akik meg azt akarják, hogy titeket kinyírnak a karavánt, meg szétverik és kifosztják. Mondjuk valóban nem gyors, szóval mondjuk, hogyha egyik nód itt van a térkép egyik felén, a másik nód, ahol viszed meg a másik felén, akkor az nem lesz rövid. Látszik, hogy mennyire előre mennek, hogy takarítsák a terepet. Ez kicsit olyan, mint a kísérős questek, tudod, hogy az NPC ott ballak hátul, te meg rohangálsz jobbra-balra, előre-hátra, hogy mindent kinyírjál, ami rátámadhat. Gyakorlatilag ugyanaz, csak karavákkal. Itt egy farkas. Még egy farkas. De nyilván itt nem a farkasok meg a vadállatok az érdekes, hanem a más többi játékos meg a banditák meg hasonlók, akik rátámadnak, de főleg a többi játékos. Hát ugye őket nyilván nehezebb lesz lerázni, mint egy farkas falkát esetleg. De szerintem baromi jól néz ki ez a feltápolt is, meg a sima is. Because of that buff, but in addition, the components that we are using are not necessarily made for off-road. Yeah, so some that are. Yeah, exactly. So there'll be different variants of each of the components. With the wheels, for example, would have variants that will excel perhaps at off-road over on-road and vice versa, and so... Aha, tehát ilyen tehát nem csak az lesz, hogy van egy upgrade-elhető kerék, hanem több változat is lesz, tehát lesznek olyan kerekek, amik az úton jobbak, most ugye lehet gyorsabban mennek, mert kimentek az útra. Lesznek olyan kerekek, amik a terepen mennek jobban, tehát így fel lehet készülni arra, hogy te az úton szeretnél inkább menni például, vagy a dzsumbújban. De itt most sokkal gyorsabban haladnak az úton. Volt, mint ott a másik. Ki szenvedi magát az útra, szerencsétlen. Tehát ugye aznak kevesebb, mint fele a sebessége most. Az is egy kicsit felgyorsul az úton. Valaki felült a karavánt. Yeah, well, we got our group of defenders with us. At least we're not running completely solo. That's true. Hogy felbátorodtak, meg felvidámodtak a lovacskák. Végre úton vagyunk, haladunk. You know, people who maybe are used to sort of a more solo MMO like gameplay experience to have easy ways to take that first step into like collaborating or competing with each other. So that's really one of the things that we spend a lot of time talking about for this system. Absolutely. And perhaps I assume azt mondják, hogy ugye, mivel mostanában, mostani MMO-kban általában mindenki, vagy hát sokan azt szokták meg, hogy szólóznak, ez a rendszer, a karavánozás, az egy ilyen belépő dolog is lehet könnyen arra, hogy ugye hozzászokjanak ahhoz, hogy itt csapatban kell mászkálni, mert ugye itt ez viszonylag kötetlen, tehát igazából ja. Szóval, hogyha valaki szeretné szoktatni magát a csapatos játékhoz, akkor mondjuk ezek tök jó lehetőséget adnak arra. Slow tanky caravan that can hold a lot of stuff. There'll be other options players can choose
outfit their caravans Azért with. itt az irányítással Very cool. azt hiszem vannak gondok, vagy nem? Vagy csak Already I can see the lekanyarodtak az obvious útról, mi benefit történt? choices Túl that certain players megindul will a have. lejtőn As gyorsan, Hank vagy was mi az? saying, Ez? if you're the more solo-oriented player, you might just want to have the fastest possible caravan around because one, you're not worrying about people to stick, you know, close to you, but also if you do come under attack, Másik your lehetőség, chances of succeeding másik in that lehetőség, fight hogy are ha far less than szólózós getting away játékos by vagy, hogy speed. lehető legyorsabb karavánt összerakod magadnak, és That's próbáld true. ezt Or a I can also see a szerencsédet. variant, though, where you Tehát wanna nyilván, hogyha just, meg oda néz, ott jön egy izé. Hogyha az a boss, nem? Ott az a izés boss. Küklops boss. Szóval, Is he just on his path? ha szólóban mész és megtámadnak, akkor neked nagyjából annyi, Turn szóval around, we igen, cannot take that. meg kell gondolni rendesen. I wonder if he'll turn around if he detects us. I think he probably would. Az csak hogy sétafikál. Not, Inkább akkor... Yeah, this path is not for us. Go ahead, Ez az give út, us a ez nem turn lesz around, jó. I'll show you my secret little off-road path. Szóval most egy ilyen titkos, titkos úttalan úton fognak menni. Hát igen. This is what we brought Bucky for. Come on over this way. No, dude, I stopped so quick when you guys said that. I was like, Hát nem tudom, eléggé furcsán megy ez a karaván. Én is azt néztem, hogy most leszédül az útról, vagy mit csinál. Ja, hogy ezen fognak át. Be se fér. Ott a jó, hogy az úton alig ment, akkor mi lesz a Dzsumbóiban? Just as like a super Hát peaceful pathway, fennakadások right? lesznek Like, szerintem. Oh, it's super peaceful. Kanyarodni kéne. És tényleg feldőlhet a karaván, mint a izé a... She's just Hűha. like, I know a Mondjuk a way, guys, don't SnowRunnerben worry. a kocsik. Vagy azért annyira nem. spiders. Szegény lovak. Just assuming you guys would take care of that. Hogy lelassultak megint. A sörények is kicsit nagyon fura, nem? De... Hát ezen még dolgoznak. Not to aggro any, Steven. Ja, azt mondja, vigyázzon, hogy nehogy behúzzon valamit. Hát, oké. Sok sikert. Nothing too Sok crazy sikert. up here. Yeah, but this is one of the Hókicákok. dangers is Nem tudom, ez a terep, ez biztos, hogy jó lesz ennek a karavánnak. The road has a buff, that's great, but it also has a little bit more visibility. Sziklák, And meg that can be a minden. problem. And so Tudom, kikerülik a boss, off-roading de... is a necessary component De nézd meg, hogy of the caravan mindjárt eldől az system egész traveling in general. jobbra. And Jó, hogy nyilván because nem of hiszem, that, hogy az there benne van, will hogy be feldőlhet a components karaván, that ezt nem hiszem, hogy travel belerakják. a bit easier, perhaps. Tehát egy ilyen szinten nem hiszem, hogy certainly. most fennakad az a sziklán, az út a közepén nem akad fel. Szóval ezt szerintem csak ilyen látványelem, hogy bucskázik jobbra-balra, de Yeah, attól függetlenül sokkal lassabban haladnak, mint az úton nyilván. rolling. We're still Hát ide rolling. kell majd a terepkerék, We're going for the off-road wheels, maybe. Did we get lost? csak Is hogy there like felfelé a a path here back to the dombon. Yeah, no, you're good. You're good. You're going the right way. Like, follow the spiders. Tuki pókocskákok. De a pók nem támadja meg a karavánt. I'm thinking it's foglalkozott starting to vele. take a little bit of damage here. Úgyhogy rossz nézni, hogy így Steven, we might need to átbucskázik heal, a and I sziklákon a remember you karaván. equipping some kind of healing Ups, item. a lovakat megtámadta mégis. Ups. they're eating the horses. They're És mi van, definitely hogyha kiírja a lovakat? Where's a tank when you need one? Akkor annyi a karaván. I just activated the healing thing. Wow, that's Ja, actually ó, pretty van a good. Those are karavának good heals. hílelős Yeah, that's cucca. a Nézd. strong hot right there. Wow. Wow. Nem is kicsit hílel. Az anyja. It's perfectly balanced. Az ugye teljesen ki van balanszolva. I Aha. think we could have definitely Kicsit OP volt ez a heal, nem? I don't know about that. Spiders versus giant. 10 hours later. Ja, hogy ráugrott a lovakra, izé. Mondjuk háromszor akkor volt, mint azok a szerencsétlen. Úristen! Uh-oh. Biztos, hogy itt le akar menni. Miért mondta, hogy ó, akkor mégis fel tud borulni? That did not work out. Ja, hogy lehet, hogy megakad, akkor nem megy le, Drive nem? off cliffs, Steven. Ja, nem lehet lemenni ilyen meredélyekről. Horses. Szerintem inkább jobbra kéne. Yeah, the cliff Úristen. jumping horses. Érdekes lesz. És ott be kéne kanyarodni a fa előtt, You meg a actually szikla have to mellett. unlock a Na jó. different service building to get recruitment of those Okay. cliff jumping horses. So. Spider horses? Ja, ott lemegy arra. Hát jó. No, Steven, come down this way. No, this looks fine. This Yeah, you'll make it. You'll make it. yeah, we can make this one. Ó, azért nem olyan This horse egyszerű. is that fragile. Annyira nem egyszerű. We've made it back to the what's too Oké, much. Just come down. vissza... Yeah, it's just Visszatértek az útra. I found you. Felgyorsultak. I've been waiting for you. Nincsen a boss. Oh no. How you doing back there, Bucky? Oh yeah. Oh yeah, going the Bucky was right here. way. Yeah, I mean, I've just I'm been here. defending him the whole time. Uh-huh. Thank you guys. Yeah, you're welcome. We do it for you. Oh, I see. We've Jó come across hangja a van. little river up here. Ó, átkelnek a Looks like folyón. we'll have to make a crossing.
Ups! Lefékeztek szegény lovat. Várjál, ez nem itt volt múltkor a támadás? Csak a karaván az nem itt volt, hanem itt lejjebb a beugróban. Nem itt volt. Jöttek a banditák így még előttük a fenti hegyről, nem? Nem biztos. Now's my chance. They're distracted. I can pass them. No, even if I gave you a head start. Oh no. Not with that little hoopty. Yeah, my money's on Steven here. Okay, so Nagyon now, tisztáson volt. we were intending Biztos, to hogy nem show itt volt. this Itt update, volt a karaván, és innen the jöttek le a transition második from fázisban a land boss to meg a river minionjai, in the nem? raft system. Nem? Caravans, Vagy when van they nagyon hasonló hely intersect volt with a river, szerintem. they, Ugye? go into a construction Szerintem. stage. Why don't you talk to me a little bit about Tök that? ilyen volt, tök hasonló hely Chris? volt, szerintem. Yeah, so the Újra hasznosítják a pályákat. crossing rivers, right? One of them is with bridges, which are Na szóval, constructed by mayors and players, but the other method is via a transformation into a raft. a folyókon többféle módon lehet átkelni, vagy ugye hidat használsz, amit ugye a nód épít, meg a... Igen. Vagy pedig átalakítod a karavánodat ilyen vízi karavánnál, és akkor átkelsz folyón, és akkor visszalakítod szárazföldig. Hát erre kíváncsi leszek. És ugye nyilván, ha valaki karavánt akar támadni, akkor hol van egy jó alkalom erre? A hidaknál például. Mi az ott hátul? Ez egy hold akar lenni ott az égen? I'm so hyped about it. Most vajon akkor átkelnek a... Ott egy híd. Kicsi ez a nód még, mert csak fahíd van, nem kőhíd. De megmutatják majd szerintem azt is, hogy... hogyha át akarjak alakulni. Vízi karavánnál. Szóval ehhez a nódhoz még csak egy ilyen fahíd tartozik. Yeah, it's been really fun kind of figuring out how we're gonna like show certain things. Arról beszélnek, hogy hogyan hozták létre azt a... annak a látványvilágát, ahogy átalakul a karaván, vízi karaván. Nincs teljesen kész. Hátul, mint lett volna egy másik híd. Lehet. De az már akkor valószínűleg a másik nódhoz tartozhat szerintem. Ami ott arrafelé van. Vagy pedig azt úgy építették, az is lehet. Ja, hogy megint lelassultak a hídon, tényleg. Ja, hogy mert a kerekeken az útbuff az nem működik a hídon. De mert nyilván a hidakat is lehet fejleszteni, és akkor ugye gyorsabban lehet rajtuk átkelni. Ja, hát ugye kőhíd kéne, és akkor gyorsabb lenne nyilván. Na most begyorsul, mert lement a hídról. Ugye van zöld kristály is, meg kék kristály is van. Nyuszi, ott egy nyuszi. Na itt a másik híd, erre gondoltál szóló? Bent jobb a térkép és mutatja, hogy híd van. Ja, igen, tényleg. Fast and the Furious. Yes, Fast and the Furious. You know that one Fast and the Furious? Jó az a mini térkép, jobb, mint volt az Alpha-1-ben. Szerintem. Bár ugye eredetileg úgy volt, hogy nem is lesz mini térkép, de most mégis van. The more you say it, the more you will it into existence. Justo has is olyan jól néz ki még mindig, szóval az úgy tetszik. Make like T7 caravan components. You can't carry any cargo. You just max speed and you get a drifting ability. That's it. That's all he wants in life. Oh my god, that'd be so good. That would be so great. Kíváncsiak, hogy más fejlesztők rájuk támadnak-e. Azt mondja, a mozi felvételeket készít. Egyébként jól néz ki. Nincs 4 évszakos kerék? Hát biztos, hogy kell téli kerék, majd hasonló, mert télen biztos, hogy sokkal nehezebb lesz szállítani, mint nyáron, szerintem a hó miatt. Valószínűleg esőben is más, mint száraz időben. Ó, oda nézett a moci! Oh no!
Danger bear! Get him! Chase somebody! Oh no. Maci mérges. Oh, we just entered a Így is super 20 moody plusz part of 2 the vagy sem forest. marad. Hát... szerintem ez több képesség, mint amiről először beszéltek. Valószínűleg. De majd meglátjuk, Direction of the bears, yes. Yes, I'm gonna go. hogy mennyi lesz a Oh, there's véglegesben. little rabbits over there too. Oh no. És megint ment az erdőbe? Okay. Boy, Just got off Zach. the bridge. Oh, whoops, my bad. I'm just calling it out, you know, for the team. No, we're just gonna wait here and admire the beautiful scene. Which, by the way, Ja, Zachary and szerencsétlen másik karaván lemaradt. did a phenomenal job. Mi It looks so történt? good. Meg kell várniuk a másikat, mert Yeah, lemaradt. it's Ugye really cool. az I like this next area lassabban coming megy up jól. too. Csak most jött le a Almost on hídról. our way to Miraleth here. Oh, Mirror Like he's like, I really like this next Pacik area. legalább He's pihennek, talking about the eléggé second elfáradtak bridge still. szerintem. It's like, Yeah, the rivers. You guys seen the river yet? Wow. Oh no. There's a bridge there. You need to be careful. There were some trolls nearby. You made it. Na, ott van a másik, megjött. Welcome back. Szegény egy Okay, you pacis should just give them some alapkaraván. components to put on your caravan. Really, just the horse. The extra horse could have probably helped a lot, you know. Yeah, or just the horse. Yeah, that's true. That's true. It's too bad we can't have like a pit stop and put on another horse for you. Just spawn it into existence. It would be cool. Although once the caravans are parked, you are able to upgrade the components. Ah, So very maybe when nice. we get Okay, back, so I can, every time you park the caravan in the stall at any node, you can adjust. Tehát bármilyen nódban leparkolod a karavánodat, tudsz rajta fejleszteni, meg alakítani. tök jó. Ups, egy fadőrs kidőlt az útra. Na most akkor mi lesz? Hol lettunk? Ez érdekes lesz már megint. Na ne, be akar menni a dzsumbújba tényleg? Kikerülje? És ugye szóval akkor nem is csak támadókra, meg mobokra, meg hasonlókra kell számítani, hanem ilyen környezeti akadályokra is. Mint egy nagy fatörzs az út közepén keresztben. De ott nem fog elférni. Na most lefélik a fát. Ó, te jó ég. Snowrunner feeling. De fog férni a két fa között, mert szerintem nem biztos. Most egy kicsit csalnak. You can interact with the environment though to free up the area to move through too. Yeah, that'd be good. Yep. Hold on. Ja, hogy elszedik a fatörzset? Don't show my GM. Kivágja a fát. Kivágja a fát. Azért mondom, hogy nem fért volna a kettő. Bemutatta a... Ups. Oké, eltüntetik a környezeti akadályokat. A GM erővel. Rájuk dőlt a fa. I didn't do it on purpose. Hihetetlen, nem volt szándékos azt mondani. Hey, that's a good community question. Na most már elfér. Ó! Boom. Nincsen fall damage. Még jó, hogy nincsen fall damage. Vagy fa fall damage. Na de ugye akkor így lehet segíteni a karavánnak, hogy éppen így elakadsz. Kivágod a fát, aztán akkor elfér. Még jó, hogy nem lehet feldőlni, mert itt tuti, hogy So yeah, when you're traveling with the caravan, there are events that can trigger as a result of you being there with the caravan. Még nézni is rossz. That can either block your way, Megindul az egész így. Spawn things to attack your caravan, and require you az to útra. kind of make decisions about how you want to proceed, right? Szegény Whether you lovak. turn around and go somewhere else, or you find a path off-road. All with different kind of dangers. És akkor ugye itt azért jó, hogyha mondjuk mielőtt elindítod a karavánt, elmész felderíteni az útvonalra. Mert az ilyeneket akkor így tudod, hogy merre lehet kikerülni például, meg hasonló. Hát mondjuk megtervezed az utadat, és akkor csinálsz mellé egy alternatív ilyen menekülő útvonalat is, hogy ha esetleg gond van, akkor merre lehet kerülni, meg hasonló. Azokat mind jó felfedezni. Listen, I've only been playing a defender of your caravan. Hát a nagy kérdés, meg fogják őket támadni más játékosok, vagyis hát ugye nyilván fejlesztők, vagy ne? Az lenne az igazi. A többi ugye eltűnt, nem? Ja, másik karavánnál van.
You can be registered participant in multiple caravan events at once. Ja, és egyszerre több karavános So if eventbe you is lehet had, let's regisztrálni. say, a caravan of caravans, you could put both caravans in the same raid. Tehát akár mind a kettő karavánt védheti ugyanaz a raid. Speaking of caravans, welcome. Megjöttek. Thank you. Szegény. You have a Szegény. Caravan. Lassú pacis. Egy paci. Glass caravan. Do I go right here? Oh, you're gonna go right. Skeleton yeah. fighter. Na tessék. Just in time for the holidays. Yeah. Oh, they came back. Oh no. Oh no. Are they alive again? Visszajött. I'm not Feltámadósak? stopping. Az Elden this is Ringben creepy feltámadnak with a the fog, csontik. too. Okay. There's another skeleton over there. All right. I'm sure this one won't Cycles notice us. Yeah, no, you're good. We're good. Its eyes aren't so good. Hopefully there's no zombies. De eléggé vaksét csonti, nem látta ezt a nagy batárszekeret. Lovakkal. Oh, Új event, húha! Okay. Maybe not Mi történik? zombies. No, I don't think these are zombies. It All right, says... I'm gonna scout ahead up and on the see hill. if. Oh god. Oh, Excellent. this seems like. Hey, Bucky, do you want to go ahead? Bucky, you can go I'm- forward. Okay. Oh, Ott What jönnek, are you támadó. doing? You pulled them! I didn't pull Behúzta az anything. összeset. Forsaken Blade Raider. Haha. Blast. Do it, do it, do it. Get out of here! Oh, De ezek ugye NPC. Oh my god, they went flying! Just keep driving, Steven. oh, fly. Te csak Okay, I vezess. think they can find their way back to us. I think we're good. Okay. Are we good? Nope, they found him. Oh, it's shooting me. Ja, lövik a karakter. Run, Steven, run. It's shooting the caravan. Ja. Steve, Fly, you Protect the fool. cash. go on without us. Oh, És the hol mutatja a blast. karavánnak a HP-jel? Oh no. Can I get some of those heals? No? Alright, just reject this. Ja, ott. Jó vagyok. Here's some heals. You guys- Mellette. Jó, kiszúr a Actually, szemem. I'm hanging in there. It's not keeping up. Ó, ezek elszálltak. Oh gosh. I love that blast. Steven, use the sprint. Get out of here. Ugye a karavánnak is vannak skilljei. Run. Steven Oh would god, never I've have got pain. it. Az a heal, ez a heal, amit már láttunk, meg még volt az az előbbi, hogy elfújta őket. Oh, there he goes. Shooting out of here right now. No. Elütött és erre. Wow, thanks, guys. Hú, most nagyon megindult. After all. Yeah, I don't think Alright. Most now a we másikra target Bucky. koncentrálnak. No, no. so. Healers after your caravan. I'm almost at Mirror. How far is Mirrorleth? Holy You're right. smokes. It's right around the corner. This is the Hát mindjárt closest odaérnek node? elvileg. Ez a legközelebbi nód, és az is ilyen messze van. I Az nem baj. the world's pretty big, Steven. Ja, hát elég nagy a világ. Nice little caravan expedition we did. Csak szólunk, hogy elég nagy a világ I van. am arriving. Oh god, there's more skeletons. And Oh. there's bats. Or ravens. De nem érek. Why aren't they in their Meg rookery? hollók. They're wild. They're wild. Nem de nem érek, hanem hollók, csak de nem érek, nem nézte őket. De mi az a sok zöld izé ott az égen is, meg a... Coming actually upon Ja, az felhő akar lenni. Mirrorleth. Csak valami Ja. köd van, vagy por, vagy nem tudom mi. Vagy csak a Twitch How'd szét you guys fare? dobja a videót. De nem, ilyen homály van, nem? Hopping behind you very slowly. Mint ha ilyen por lenne a levegőben. Oh, the rudest Steven. És hát így ugye feltűnnek ilyen dolgok, akkor már látszik, hogy közelednek a nódhoz. Blast on cooldown. That was so funny. So I've lost the street buff. Yeah. Once you're in Close the to the node. once you're in the purview of the node, you gotta travel at slow speeds. Ja, hogyha beérsz a célnódnak vagy hát a következő nódnak a hatáskörébe, akkor elveszíti a speed buffot a kerék, szóval akkor megint lelassul a karaván. Whoa. We're almost there. Is that how it goes? Exactly. That's the exact lyrics of the song for sure. It's copyright. Még az is felvett benne, hogy Corruption közelébe értek. Now what happens, so I'm seeing that we have this little area in front of us that denotes the turn. Figyelj, szerintem simán benne van az, hogy megtámadják őket. Vagy nem tudom, hogy ide jöttek el így végleg, bár lassan már igen. Second away from finding out. Lassan már a vége lesz. Oh, we did Igen, it! az is lehet, hogy valami Corruption a közelben, de igazából szerintem inkább ilyen... Valami environment effect, de nem tudom, hogy mi lehet. Olyan, mint a por lenne, tiszta por. It is done. Vagy pedig csak az...
napszak miatt, mert olyan, mintha menne lefelé a nap, és akkor lehet így... Alright, so I assume now Nem that tudom, meg there fű, is olyan, going mint to a be a füst hunter's lenne, lodge nem here tudom. where I can go Uri. and sell this cargo. Kicsit. Exactly. Come follow Na me. és akkor bemennek a... We'll go and see. Bemennek a vadászházba a célnódban, So if you ami ugye wanna tök úgy kick néz him ki, a mert ugye little chat alapépület. here. Alright, let us És discuss akkor this ott a fine vendor, gentleman. Whoops. ugyanolyan, mint amitől vették a dolgokat az eredeti helyen, You'll notice For cargo? és akkor you're itt gonna mennyit go to kap your érte? materials and look at that. We got Miraleth. If you scroll down to the bottom of the Miraleth tab, you're Ott gonna van see a what you cucc, delivered. amit hoztak. Very nice. Okay, Igen, és most that's 8 cool. So now arany, this is 69 worth, ezüst, yeah, 12 ezeret kap eight érte. gold, 69 silver. A húsért, ami I ugye can do kapott that. volna más felet, Well done. másfél aranyat Oh, kapott that's volna, cool. hogyha Sell ott that. helyben eladja egy vendornak, Sell vagy a that, vendornak and that, eladja. and that. And you notice this Szóval gentleman megérte az a sells kis séta. different items than the last node you were in. Oh, Meg körülbelül yeah, 7-szer he's többet, got some vagy 6-szor ancient 7-szer ale többet and kap érte, wine mint... and a case of Dunian És akkor itt ugye megint be tud vásárolni, és ott mondjuk ugye vehet ilyen kajacsomagokat, aztán bort, aztán Cool, that's awesome. törpe Well, look eszközöket, at vagy that. szerszámokat, We've meg még valamit, amit nem fully láttam, hogy mi volt. demonstrated the caravan loop from certificates or the newly named Szóval minden goods nódban elvileg más into mindent lehet commodities, venni. transited Vagyis hát with the caravan nagyjából, vagy system, discussed a little bit about the elvileg. intents of that system and how it is intended to be used for Alpha 2 Igazából as az a jó lett volna, core hogyha mondjuk loop kétfelé of oszlik the a economic fejlesztő csapat, és akkor mondjuk az egyik fele gameplay, megtámadja and őket, és we akkor lehet have látni azt, hogy succeeded in mit delivering csinálnak through the akkor, perilous journey hogyha a that was játékosok támadnak the rájuk. Nem, de az Riverlands. kimaradt. Our És commodities kiderült volna, hogy az here. teljesen... Ja, ott nem másfél arany, hanem csak egyet adnak érte. Hát igen, előtte ugye tudni kell, hogy miért, hol mennyit adnak, nyilván. Igazából. Ezt nem tudom, mennyire lehet majd felderíteni, de biztos valahogy meg lehet tudni. Csak próbálkozom. Nem volt ez rossz, csak tényleg kellett volna egy játékos támadás is. Szerintem. Please share them with us. That is why we do these streams. That is why we Nyilván majd megint várják elő is a visszajelzéseket mindenhol, a Youtube-on, a fórumon. It is obviously very important to us to hear your comments on what you enjoyed, what you thought could be done differently. Leave them in Twitter, on the forums, on Reddit, on Discord, and on YouTube. It means the world to us. We capture all that information and we analyze it internally. But with that being said, very excited to get to Alpha 2 so that all of you can start playing with these systems. Az tök jó mondjuk szerintem, hogy ilyen a random event lehet a... Hát azért annak van simán életképessége, hogy őt megtámadjuk, mert csinál meghökkentően szerencsétlen dolgokat olykor. De szóval azt tetszik, hogy ugye ilyen random eventek is így felmerülnek, mint hogy a kidőlt fatörzs, meg stb. Csak hogy át kell alakítanod a terveidet, meg hasonló. Twitch chat, we've got, we have a watch party. If you didn't know, you can head on over to our Discord. There's a watch party and they all chat and listen to it at the same time. And also from Discord. So we've been pulling questions from everywhere. Roshan and Vagnar have been killing it. They've been sending them to me. If your question doesn't get answered here, it might be because it's already from a forum Q&A question. Ilyet lesz We pár did get kérdés. quite a few caravan questions from that. So first and foremost, people are wondering, are we to transfer physical goods, i.e. fish from a coastal region into the mountains to sell to other players? Absolutely. Yeah. Elvihetünk-e dolgokat, mondjuk például halat a tengerpartról a hegyekben, hogy más játékosnak eladjuk? Persze. Először azt hittem, hogy a támadás... Igen, egyébként, igen. Bár lehet, hogy ha tovább mennek ott, akkor megtámadják őket, nem tudom. Mi lett volna? That's relevant because materials and resources across the world are unique to the geographic region in which they are produced or which they spawn. Ugye az erőforrások, amiket gyűjtögetsz a vidéken, azok egyediek arra a vidékre. Tehát ugye át kell szállítani őket más területekre, és az mindenképpen ugye a karaván kell. So that's with regards to the second reason for transiting caravans. The third is when mayors and system-generated caravans transit the world. Ugye olyan is lehet, hogy a karavánokat a polgármester vagy maga a rendszer indítja. És úgy, ugye, amikor volt szó a ilyen public work orderekről múltkor, amikor volt a freeholdos rész, hogy a polgármester mondjuk kiadja, hogy neki ez meg azt kell, vagy ezt meg azt el kell adni, és akkor ugye ilyen városi karavánok is indulhatnak simán.
those commodities in for gold, which is then Nyilván placed in ebben a te trade. főleg segítesz megvédeni, vagy ilyesmi. Right. Ez a városi. Our next question is, can you lose the caravan upgrade components if the caravan is destroyed? Do you have to then get the Absolutely. upgrades? Hogyha only- szétrombolják not a only can karavánt, you akkor lose the elveszted az caravan upgrade-eket components, is róla. If the caravan's destroyed, you lose all of the caravan Akkor mindent components and you elvesztesz, lose the hogyha caravan. elrontják, However, vagy if the lerombolják a caravan karavánon. takes damage can be done to components directly as well, depending De on hogyha csak the source megsérül, and directionality of the akkor damage. ugye a sérülés az And érheti those az upgrade-eket is, components can be destroyed even if the caravan és survives, tehát az which upgrade would require dolgokat replacement of akkor those is components as well. esetleg végzetes sérülését, tehát eltűnhetnek, hogyha a karaván maga az megmarad. Tehát lehet, hogy leverik róla azokat a rácsokat például, vagy ilyesmi. Akkor úgy azt újra meg kell venned, hogyha fel akarod megint tuningolni vele. Right. Currencies. Yeah, there's 2 points there. One, which is the point you're making, is that I wouldn't read into anything regarding balance right now at this stage. We have not done balance passes when it comes to currencies, when it comes to damage numbers. Nyilván az egyensúlyt meg a balancot azt majd beállítják a különböző pénzegységek, meg áruk, meg stb. Között, tehát az majd úgy nyilván a nót szintjétől is függ, hogy miért mennyit kapsz. Hogy ezen majd sokat fognak dolgozni. Azt nagyjából beállítják, ami úgy jónak tűnik, aztán majd finom hangolják később. Hát nyilván ez nem az elsődleges most jelen pillanatban, de be fogják majd állítani. És ugye most ez itt ezen a videón egy nódtól a másik legközelebbi nódig vitték a cuccokat. Because the risk is greater. The further you travel, the more risk you inherit. Tehát, hogyha messzebb vitték volna, akkor valószínűleg ennél a 8 és több mint fél aranyért is, aranynál is többet kapott volna, mert ugye minél messzebb viszed, annál nagyobb a veszély is. Szia, Kredenc Fegyenc, sajnos linkeket azt nem tudsz, de nem tudom, mit szerettél volna linkelni. Esetleg? In addition, depending on the times in which nodes exist, it is entirely possible that Winstead might be destroyed at some point in the future. And I have a horde of Winstead commodities that I've been saving in other nodes. That would dramatically increase the price as well. So there's speculation within the market also, which is an semmi gond. I think, of the intricacies that csak azért kérdeztem, hogy esetleg valamit meg szeretnél osztani velünk, hogy hasonló. Any of us who played any MMO, you know, there's a whole game just with semmi gond, elintézte az autóbot. For people who enjoy that aspect. Valami konkrét, mármint mivel kapcsolatban? The next question here is, how large is the radius for the announcement of the caravan? Like how wide does that go out to people who are maybe in the area who either milyen messzire lehet elmenni a várostól, amíg lehívhatod a karavánt? Absolutely. So what you're describing is essentially an event notification. And at a certain proximity to the caravan, any player will receive the event ha egy játékos bizonyos távolságnál közelebb van a karavánodhoz, amikor lehívod, akkor mindenképpen kap róla értesítést, hogy ott lett egy karaván. Mármint valamilyen módon. Ja, hát Alpha 2 lesz jövőre. Valamikor megjelenés az még odébb van. Alpha 2 lesz jövőre. De ugye majd ezt is kibalanszolják majd egy teszten, hogy mekkora az a távolság, ami még pont jó, nem túl sok, nem túl kevés. Hát, figyelj, MMO sokáig tart. Hát igazából 2 éve volt az Alpha 1, szóval több mint 2 éve most már. De hát mindegy. Jöjjön az Alpha 2, aztán azzal ilyen nappal játszunk. Hát csak egy pár hónapot kell várni. Okop. You may not need the large cargo capacity, but instead you want the faster
speed. Szóval ugye az, hogy milyen karavánt veszel, az attól is függ, hogy mennyi cuccot akarsz szállítani, hogyha esetleg nem beállod azt, hogy mondjuk egyszerre nem viszel el túl sokat, akkor inkább egy gyorsabb karavánt választasz, mint egy nagyobb teherbírásút. És ugye a komponensektől függően változnak a karavánoknak a skilljei is, hogy miket tudnak csinálni, hogyha, hogy megvédjék magukat például. Meg hogy mennyi cuccot lehet rájuk rakni, nyilván az is, azt látok is, hogy megnövelte a tároló kapacitását például. Kérdés. Eldomadtam a kérdésbe, bocsánat. De nem úgy adott rá választ, tök mindegy, mi volt az, az Alpha 2-ben ezt tesztem, és akkor kapunk rá választ. Akármi is volt. Mi lesz a streamerekkel? Vannak-e olyan módszerek, amiket terveznek, hogy megakadályozzák a stream sniperelést, meg hasonlókat? Hát az szerintem kiküszöbölhetetlen, szóval... Néhány dolog azért nem lesz annyira egészséges streamelésben, például egy karaván. Ja, köszi! Jó lesz! Addig leveszem a képet, míg lerakom a karavánomat. Ha csak pár is bejelentik, igen, simán lehet. Hát az is még 2024. Figyelj, nálunk a klánban van egy lehetett előrejelezni, hogy szerinted mikor indul az Alpha 2. És gyakorlatilag az évnek az összes napja szerintem beletírva. Kíváncsi leszek. Szóval nem tudom, érdekes lesz, az biztos például, amikor én is streamelek, akkor mi lesz, hogy karavánozni akarok, és akkor és vagy mindenkit magam köré csődítek. Hogy nem tudom, lehet, hogy szívás lesz. Meglátjuk. Segítetek, megmentetek. A pókica. I'm still friends with some of the people I met when I was like 14, which is pretty cool. Yeah. The next one here is, does speed vary based on the weight of the items in the caravan, or is it primarily just the caravan itself? A karaván sebesség az függ attól a dolgoktól, amiket szállít, vagy csak a kerék update-től, de nem. Csak a komponensektől függ, hogy milyen gyors. Tehát tök mindegy, hogy mennyit szállítasz vele, igazából. Akkor meg az előbb miért mondta, hogy ja, persze, mert ha gyorsabbra, akkor valószínűleg kevesebb helyet lehet rápakolni. Az lehet. És azt nem kontizálom, hogy melyik... Ja, igazad van. Szép. Igaz. Hát reméljük, hogy a normál időszállítás szerint. És akkor jövőre. Few more here. Reméljük. And then we're gonna have to move on. Otherwise, we'll be here all day. We can't answer every question, y'all. But our next one is... Meg egy pár kérdést ezzel kapcsolatban, mert ugye akkor nyilván egész nap itt lesznek. Potluck going on. We have a costume contest in the office, so lots of fun stuff going on. Ja, meg egyébként is dolguk van, mert például jelmezverseny van a stúdióban. Could you upgrade roads in the node to upgrade the speed of the caravan? Lehet fejleszteni az utakat. De hát ez fejlődik, ahogy a nót fejlődik, nem? De szerintem, mint a híd. Szerintem. Vagy hát ugye a polgármester ki is adhat ugye ilyen public work ordereket az útfejlesztésre, nem? Some of those world state interactions include certain types of relics that the nodes which govern your area might have access to and might be actively employing. Some of it might have to do with policies. You might be able to extend the guard influences across the road radius further out for certain nodes if you have certain policies. You might be able to enhance and empower those guards through itemization choices that are granted by building upgrades that the node selects to build. There's a number of different influences. De nyilván attól is függ egy-két dolog, hogy milyen fejlődési utat választ a polgármester a nódjában. Tehát elég összetett, hogy hogyan fejlődik a nód körül a terep.
De hát nyilván minél jobbak az utak, annál gyorsabban tudnak haladni a karavánok. Szóval, hogyha kis foltos cica, hogyha erre koncentrál, tehát mondjuk, ha például a gazdasági nód, és mondjuk erre koncentrál a polgármester, vagy egymás mellett két nód polgármester, akkor nyilván elég gyorsan gondolom összerakhatnak gyorsabb utakat egymást. Egymás között, gondolom én. I haven't seen the bingo card today, so I don't know what's on it. Usually the cats are. But I'm going to wrap it up with these last two. So in PvP, what is looting a caravan like with the cargo system seen on stream? Milyen az, amikor kilútolod a karavánt PvP után? Hogyha szétrombolják a karaván, tehát legyőzik, akkor ugye roncs lesz belőle, és egy része azoknak a dolgoknak, amiket szállított, azok benne lesz nekem a roncsban. És az ilyen corrupted glintet ad, vagy lopott glintet ad, hogyha glint volt, és hogyha ilyen áru volt, akkor megtartja azt az áru fajtát, ami volt, és akkor viszont ahhoz, hogy el tud őket szállítani, ahhoz meg kell idézned a saját karavánodat, és abba bepakolni. Doing so reduces the number of total resources that you can gather from the crate. So a portion of it is sunk to the system, and then a portion of it gets egy része mindenképpen elveszik. break open the crates versus attempting to haul them back. Illetve nyilván akkor is, hogyha ezeket az áruládákat feltöröd, akkor is elveszik egy részt, tehát meg kell gondolni, hogy hogyan viszed el a lootodat. Nem csak az, hogy bezsebeled, aztán hello. They are subject to constant revision, playtesting internally, and the designs may change. You might even have noticed, I saw some akkor most megint elmondja, during the presentation. Ugye folyamatosan változhatnak a dolgok, mert hogyha más utat találnak meg valamire, akkor nyilván az máshogy lesz. Alapvetően ugye ilyen felülnézetes lesz a karaván. Nem, alapvetően az lett volna, hogy Because we felt that it was more ja, amikor megidézed, az eredetileg úgy volt, és akkor most ugye megváltoztatták arra, hogy a karaktered elé tudod idézni a karavánt. As opposed to having that item in your inventory and summoning it in front of you when you eredetileg ilyen felülnézetes térképen lehetett volna lerakni a karavánt, és akkor ezt változtatták meg arra, mint amit ugye láttunk az előbb. Hogy jobban lásd, hogy hol pakolsz le, pontosan. Lehet-e biztosítást kötni a karavánra? No, there's no insurance system for the caravans. Caravans, you know, it's a treacherous road out there. Not a lot of insurance companies are. Akkor nem sok értelme lenne a karavánnak. I'm like imagining people like knocking up on people's like freeholds, being like, "I'm here to ask you about your caravan insurance." Yeah, but there's nothing to say that can't be player organized. Indulsz fel, szerintem tök mindegy, hogy megérkezel, úgyis megkapod a pénzt, például. Biztosításból mercenary corps that helped aid in the defense and transit of caravans, they could employ some type of insurance system if they had. Dude, offer that to streamers so that you can protect them on their stream. That would be pretty sweet. 100%, and they would live and die by their reputation. So. De például ugye lehetnek ilyen, valaki csinál ilyen zsoldos klánt, akik fel lehet bérelni karavánok védelmére, vagy karavánok támadására, és akkor ők mondjuk kapnak fizetést, meg stb. Hát akkor ezt akár tekintheted biztosítási díjnak is, ha gondolod, hogyha például felbéred őket arra, hogy védjenek. Server specific news and things like that, and I think it'd be really fun to see like what kind of cool community érdekes dolgok lesznek itt szerintem. Come up with that they end up doing. I always love that stuff. That's what makes them egy kis játékosok közötti tervezgetéssel. No, studio update stuff, and I apologize if it keeps switching between October and September. Legit that September asset is nowhere in the scenes. Ja, nincsen benne a szeptember cucca izében, és mindig váltogatja. Akkor az OBS videó alatt keresgélte, hogy honnan jön a szeptember, de nem tudja. A szellem a gépben megszállta. A szeptember szelleme megszállta a streamet.
week had Bungie. De nincs is ilyen do a bunch of izé layoffs, which has been really rough. I know. jelenetében. It's been rough in general Na in the mindegy. game industry with layoffs. It has been rough. You know, it's been a rough time for the world. Just thinking about where we were last stream in the world and where we are this month. A lot has changed, and it's, you know, Elég kemény getting a hónap little volt. bit more concerning, and you know, especially De from sok a minden job market történt perspective as világban well is, in the industry. ugyebár. You know, we continue to see layoffs, but Intrepid Meg ugye is sok continuing to grow. As a matter of fejlesztő fact, I believe csapattól this month megint elküldtek embereket. this month we've hired almost 11 people. Quite a considerable number of people so far for the team. So we're continuing to hire, and we continue to De search megint for vannak új felvett incredibly embereik. talented individuals to join our team. There's a number of positions that are posted on intrepidstudios.com. Obviously, you guys in the community are incredibly helpful. Ugye in a helping spread that honlapon information látszanak about is a both nyitott the stream, állások. but also the opportunity at the company. But things are going great. Things are going good at the studio. Yeah, we're doing really good. Like Szóval egyébként Steven said, we have a magadban a potluck right now. stúdióban We have a ott jól mennek a costume dolgok, csak contest. ugye a környezet az We változik have meg. extra life Annyira coming nem up, which a ton of our optimális. staff are going to be partaking in a variety of different ways, and however they can assist and volunteer their time. Because remember, this is like outside of our work hours. So yeah, it's really, really good stuff. We have a good family here, and everyone's just kicking butt and trying to make this awesome game. And sometimes, you know, it can be hard when you see other folks. You have like survivor's guilt because you're not sure, like, how can I help you? So if there's any way, if there's HR folks out there or anybody who Ha wants to ismertek reach olyat, out, aki please reach out szívesen to us. dolgozna náluk, és San Diego-ban él, We'll, you know, oda assist you in any költözni, way that we akkor can. Even if we szóljatok don't have neki. job offers, we can also, Biztos sokan you know, lesznek. help point you in the right direction for other positions like that. Yeah, anybody out there, jobs at intrepidstudios.com is a great resource, and our website, intrepidstudios.com. All right. And we just have a little bit of art to share Art with you update? all. Oh, Geek So Mount. first and foremost, we have this cutie. This was made by Jinsey. This is the A Bishan GC Komodo. csinálta. Komodói sárkány, az valami csomagban volt szerintem. As well, with the 3D Valamelyik model. talán csomagban volt. Nem tudom melyikben. Yeah, that one's looking awesome. So if anyone It is looking snagged that, Komodói sárkány mount. can't wait to see how it walks. 'Cause Csoda those ujjai ones vannak. always crack me up. Yeah, The I little like it. waddles. A little fast waddle. Yeah. Gyorsan Next up, futnak. we've got the charm Melyik a nyára? Igen. threads. Oh, ez ilyen vélón kosztüm. Hol néz ki? If it'll rotate, there you go. Be van tűzve az a tőr, meg az a Yeah. felkunkorodó orrú csizma. Got very autumnal colors. I Jó színei know. vannak. Egyébként. Desert biome Meg tetszik a goodness, izé, a for sure. You could wear this gauntlet, in the a desert. karvédője, az See tök jól néz folks ki. saying that. And I think I have a turntable of this. And this was done by Danny. So Danny, good job. Great job, Danny. Jó cucc. Yeah, it reminds me of Tennessee. Next up, we've Oh. got the my stuff here is labeled different. Ez is mount. This is the veteran Alright Drake, and this was done by Jan. Ez melyikben volt benne? Jan? Milyen csomagban volt ez? Emlékszem az őszi This is, sárkányra. German in me wants to say Jan. De volt másik sárkány is. Dul. Ja, nem, az a komodó volt. Melyik? Well, this one doesn't fly. This is a ground. Ez nem repül. Guy walks by braille. Lyukas a szárnya, ez nem tud repülni. Steven thought Meg his van ear tépve. holes were eye holes. De I was like, well, if he's gonna be nem tudom, ez blind, he melyik should csomagban volt. cover his eyes. And I was like, those are his ears. Ja, be van kötve a... They did not look like ears to me. They look like I think maybe I like can show you again. unfinished eye Szóval ez nem egy sockets. repülőmant, Let me see I one of de these. egyébként messaged durván néz ki. our glorious character team last night, and I was like, Fogalmam sincs, ez melyik csomagban is volt. the blindfold offset? It's like, should be covering those There, ear so this is the The image menu. she's referring to, where you could see he thought that was an eye socket, but it's just their ear hole. But it looks So good. pretty awesome. This was from one of our sets. Tök jó beállás. Ez All a broken and blind, but very, very pozitúra, cool. ez így teljesen oké. And with that, we are going to swap over. I'll Ennyi? just play more of the caravan video. Hát ez rövid kis so y'all art update can volt. have something, És akkor most jönnek a pleasant to look at kérdések, whilst válaszok. we A answer normál. the final bit of questions from Ja, amit a the Q&A from the fórumról forums. Some of these do include választanak some ki, caravan ott fel lehet tenni kérdéseket. So the first one is from the Dark Sorcerer, and they want to know about caravan controllers.
This was also asked a bunch in the Karaván Twitch chat irányítása. and Hát mondjuk itt watch azt party kellett volna Q&A segítség. Who is able to pilot the different types of Ki ülhet caravans? fel a And will it be bakra? possible for trolls to take over your Tehát caravan? And then also lehet there was neked trollok, tangentially akik from Twitch ellopják a and, karavánodat, stb. and stb. Discord, people were wondering if other people could ride your caravan. Tehát más, So you más can answer valaki both parts. ráülhet a te, vagy felülhet a te I'll karavánod break those bakjára. up. With regards to caravan driver settings, the owner of the caravan will have an option A to karaván create a tulajdonosa permanent list of friends be tudja állítani egy listával, hogy ki vezetheti a karavánt. that they can select to Ah. have the rights to drive the caravan. Tehát adhat jogot ahhoz, hogy vezesd a karavánt, de alapesetben bárki vezetheti a karavánt, hogyha a tulajdonosa nem állít be ilyen tiltást rá, és ahogy beállítja ezt a tiltást, akkor csak a tulajdonos, meg a listán lévő beállított hozzáférést kapó játékosok vezethetik. Alleviates any concern for CC effects that can be applied while they're driving the driver. So they have a strong driver's buff, and it also increases damage mitigation significantly. És ugye vannak, járnak hozzá buffok is, nyilván. Kisebb sebzés, meg nem reagál annyira a CC-re, meg hasonlók. But not for mounts. So just vehicles. Now, should that driver, however, be killed and removed from the vehicle, hogyha megölik a hajtót, after a period of time, that akkor egy idő után owner's lockout will be released, and anybody can grab the caravan and drive it off. Megszűnik ez a tiltás, és akkor bárki vezetheti a karavánt. After a time, a significant amount of time. Right now, I think we have it coded at 15 to 20 minutes. So that És ha senki nem ül fel, now, if the caravan does get despawned, the cargo eltűnik. is then De ez egy ilyen sok idő, tehát ilyen 15-20 perc után. For either the owner to reach and pick up themselves. És ez ugye, ez alatt van lehetősége a tulajdonosnak, hogy visszaérjen például, vagy a támadóknak, hogy lelépjenek. Ja, igen. Or the attackers can do so. Igen. So that was a question with regards to the driver. Ez kb. Majdnem olyan, mint az árkésben, mert már nem emlékszem, hogy ott el lehetett vinni mások karaványát, vagy csak kipakolni a cuccokat. And players could jump on top and kind of go with the caravan. Yes. De itt elvileg rá felugrottak, aztán mehetnek vele. The next one here is from aka Bear or Aka Bear, and they would like to know about caravan sabotage. Will players have the ability to szabotálni a set up an karavánokat? ambush or trap a caravan Vagy that csapdába may block ejteni? the route temporarily? We did see a log that was down there. Examples Ugye ott volt például az a fatörzs, like a felling tree, rolling boulders, lighting fires, things like körbezárni. that. Yeah. As it stands currently, it would be difficult for players to be able to block the caravan. Now that's not to say Jelenleg that elég nehezen certain types of effects lehetne cannot be blokkolni egy applied to the karavánt. caravan through ability use, such as slowing effects or pause effects, stun effects against the caravan itself, not the Mármint rider. ilyen fatörzsökkel, hasonlókkal. But right now we do have a collision priority system, which means that De van egy vehicles ütközésrendszerük, move players and mounts. ami azt akarja, hogy a járművek azok eltolják a mountokat meg a játékosokat, tehát azt nem tudod megcsinálni, hogy odaállsz a karaván elé, és akkor az nem tud menni. Csak kitolnak az útból, hogyha beállsz elé. Ez mondjuk jó. The next one here is how will the game handle multiple people trying to send caravans from the same place at the same time? And this is from Mi van akkor, hogyha többen akarnak ugyanarról a helyről karavánokat indítani ugyanabban az időben? We're like, all right, we're gonna summon our caravans right here. Absolutely. So as a player, you can participate in events that have as many caravans co-located as you want. So if you have, 20 caravans that you're trying to move all in a single caravan raid with all of your players, you can join all 20 of those caravans into the same caravan defense group. Tehát, hogyha például van 20 karaván egymás mellett mondjuk egy klánból, klánból 20 ember egyszerre indít karavánt, akkor ugye a védők egy raidben védhetik az összeset.
Gall is actually wondering about Nyilván caravan a raid affiliation. And their question is, will létszám players határáig receive the egy player raidben. and guild name of the caravan owner before choosing to attack or defend to Yes. determine friend or foe? Yes, that'll be part of the event notify when you choose to either participate as an Ugye, attacker or amikor elindul defender. a karaván Again, event, keeping in akkor mind, what ugye you're seeing here with ki regard to tudod the UI választani, is hogy a te work in védő akarsz lenni, vagy progress. támadó. This is our very functional form of Az már UI. működött After egyébként. Az functional comes já, testable, after működött. testable Nem tudom, az comes abba, hogy playable, működött-e. right? And so we are not even at Lehet, hogy those csak stages izének of lehetett iteration. lenni támadónak, nem tudom. Someone wanted Mint to ott let is you lett know, volna valami Stephen, that gigszer. you're the most informed stormtrooper they've ever encountered, and they would like to give kudos to your trainer within the Empire. Thank you. That is actually John is Hogy my dicsérték a trainer. jelmezét. Now, I'm not that good with a blaster, but Hogy ő az I egyik legjobb can izé riff on It's rohamosztagos, okay, akit they just valaha kind of lát. shoot everywhere anyway. Yes. The next question is from Guild Cheese Mojito, which is the most ridiculous name, and they want to know about buffing the van. Can the caravan itself be affected by defense buffs or protected by any Lehet-e like buffolni a cover style karavánt? abilities from the tank? A tank There are certain által például. abilities that do interrupt projectiles. They do offer collision and block collision. Presumably, yes, you could utilize some of those abilities, especially on the tank, to Lehetnek olyan block some képességek, incoming attacks amik against the caravan. mondjuk felfognak támadásokat, amik a karavánra irányulnak. Yeah. Igen. So not Ennyi. like a ton of abilities, but there may be Ennyi. some. It just kind of depends on the circumstances. Tomb wants to know about, or Tomb wants to know about node representation. Do nodes provide their citizens some kind of clothes or ornaments, capes, tabards, or something that they can basically represent their node? Be like, I'm from Lesznek-e ilyen Maryland, nód the tabárdok, cool vagy land. ruhák, vagy bármi, amivel For így player characters? Yeah, for player játékosoknak, amikkel így mutathatod, hogy te You know, ehhez a NPCs do. I'm ehhez a not nódhoz tartozol. sure if that is part of the. NPC-knek I lesz, mean, de technically the node does have a sigil or insignia. tehát technikailag a nódnak van egy And ilyen, there will be egy certain ilyen, armors hogy that mondják you ezt, egy can customize insignia and címere. or symbols on. So yes, you could probably do Elvileg that. meg lehet csinálni. All right. Yep. And then Arcano wants about node elections. Is the economic node blind bid election process a gold sink, or does the gold go into Az, the node a treasury? gazdasági So nód polgármester választási módja. Yeah, it's a gold sync. Tehát How az we get ugye the ott, gold ott, out of the ott system, fizetni bro. kell azért, hogy te legyél a I mean, polgármester. you're paying Tehát aki a legtöbbet for fizet, az the nyer. political power. Az egy gold syncnek szánják, és azt mondja, hogy nem, mert ugye a positionért, vagy eset Right. a, And then that gold goes to charity. a helyért fizetsz, meg azért, Oh, hogy I like that. politikai Goes to befolyása legyen. orphanage down the street. Exactly. Szóval nem gold syncnek Azrael szánják wants to know about egyáltalán. religion. Can the special items that are only available for the highest ranking members of a religion be traded or soloed? Or sold, Eladhatók-e to other azok a Nope, tárgyak, they're amik bound to the egy character and vallásnak they are a timed. magas So when you rangú lose that position, you lose tisztviselőinek access to the érhetőek el, de nem. All right. Tehát, And then hogyha Nick wants to lelépsz a know about rangról, player gear akkor progression. elveszted Could you elvileg azt a explain in cuccot. detail what you mean El sem by lehet adni meg 50% ilyenek of a player más power játékosnak. when talking about gear influence on player power? This is something you had mentioned in a previous stream in regards to where Yeah, that's player power something- comes from. For sure. That's just a kind of general allocation of what players can expect to pursue when enhancing their player character power. Now, obviously, the distribution and ratio of those types of influences, whether it be itemization, whether it be level, whether it be augments choices and or skill Good tree kid. choices, like those influences and ratios change through the leveling curve. So at lower levels, your character level is going to be more influential over character power than itemization will be. But at end game or higher levels or at the end of the adventuring level progression, Minél that's fejlettebb when a karaktered, itemization really gets an emphasis annál for fontosabb its, lesz majd a ratio felszerelése. of player power. And our last question here is from Top Yeah. Wombat, which is an adorable name. I love wombats. They're so cute. They want to know about server tech. How do you expect to handle many people Hogy at fogják once kezelni in a sok certain zones? embert Like some MMOs, zónákban, a do szervereken? layering or Lesznek lérek? different, you know. Sure. Uh-huh. So player density is a very important aspect of our custom network layer.
Zach and his team have been doing Ugye a an népsűrűség incredible az nagyon job fontos a of szerver creating futtatás a szempontjából. unique network layer that we utilize in Ashes of Creation to facilitate not just the player density goals, but also the open world and seamless travel across that Olyan world. eszközt használnak, ami nem csak There's a a number of játékosokat kezeli, different hanem a strategies that we employ when különböző architecting the hozzájuk network layer. tartozó Some of those things have to do dolgokat is. with the significance of replicated data that the player is receiving. As the density gets higher, we mitigate call and reduce the significance distance, the net relevancy distance. Ugye a távolságokkal játszanak, specifically that például need to be ha szükség van rá. known for the player, directionality, which direction they're facing. Those are the most pertinent data that we transmit to the És player meg character. az adatok között prioritizálnak, hogy legfontosabb adatokat küldik először, tehát azt, hogy merre nézel, stb. Available within a given area and certain events, especially castle sieges, caravans are one of those types of events as well. And our architecture facilitates that. Arról ennek, hogy mindig tehát nagyon sokan is vannak az alapvető információkat, amik a játékhoz kellnek, azokat megkap, tehát az, hogy merre mozog a karaktered és hasonló például. Ennyi volt? We implore you to head Ennyi on volt? over there. Our developers read everything. It's pretty amazing. Roshan and Wagner, our community managers, put together these wonderful reports that make everything concise for them so they're able to kind of sift through that information and really understand your guys' thoughts and opinions on these different systems. Obviously, when we head into Alpha 2, you get your hands on it. You can really tell us how it feels. But right now, we're just looking for feeling the waters. So kind of give us your thoughts on, and I guess, Stephen, if you have any specific things you're looking for feedback on, I can toss it your way. Obviously, Várják a with regards to visszajelzéseket, the caravan loop, az biztos, thoughts főleg about the a components, videóval thoughts kapcsolatban about nyilván. the commodities and the glint, the interactions between the exchange rate, turn-in values and ratios, the risk versus reward aspect of the system, what concerns you, what excites you, anything that mitől has to do tartunk, with what you saw today. And we're going mit to be tartunk uploading obviously érdekesnek. this video in 4K a little bit later after the Meg ugye stream, so you fent get lesz to majd a watch videó it all 4K-ban a before. YouTube-on nem sokára. But we do these things so that we can collect your feedback and we can make sure that Ezért the ship is going írjátok in meg the a right direction. véleményeteket, The és akkor proverbial az alapján MMO tudnak ship is going in the direction tovább that our gondolkodni, community vagyis hát wants and figyelembe that venni bizonyos the pokig genre nyilván. is asking for. That's why it's so beneficial to be transparent about our development process. And talking about that, I think people say, well, you've been developing for a while. MMOs are big They are items. big. It is a lot of moving pieces. And remember, we didn't have as much staff as we did then, and now we have a Sure. lot. So things are moving a lot faster Yeah. now, and I think people can even notice that as you're seeing our updates change. Azt mondja, hogy most ugye arról, hogy már régóta dolgoznak a játékon, hogy most észrevetően sokkal gyorsabban haladnak, ugye, hogy most átálltak az Unreal Engine 5-re, meg stb. Szóval megérte a dolog. Nem mondta. Nem. Lehet, hogy a jövő, tehát a novemberi stream végén lehet, hogy beszélnek majd, hogy melyik negyedévben várható az Alpha 2 jövőre. Az jó. Yeah, I would say, just to add on to that a little bit. Az look, jó. It is a journey. Remélem. It is a journey. Remélem jól lövünk be. And it is a massive game. It's an ambitious game. It's a game that's doing Ugye egyrészt nagyon certain összetett a things that haven't játék, been done hogy before. nagyon sok mindent akarnak belerakni egyrészt, meg sok olyan dolgot, ami még sehol nem volt. Szóval kockázatos is egyrészt, maga a fejlesztés is, mert nem tudják, hogy mi lesz a vége. Meg hát ugye nyilván izgalmas is, mert így fejlődik a maga a műfaj. Úgyhogy hát adjuk nekik az időt, aztán reméljük, hogy jó lesz. What hasn't been done before. The world building aspect of Ashes of Creation is one of its greatest appeals and one of its greatest risks. And as Margaret said, A világépítés az egyik legnagyobb vonzó ereje a játéknak, meg a legnagyobb kockázata is.
self-developing. Meg ugye mindent And ők we csinálnak, It's tehát some ők adják ki a strengths and játékot, some ők weaknesses, fejlesztik, you know. nincsenek of izék, course, like everything. Yeah. nincsen like külön everything, there's kiadó, strengths meg and nincsenek weakness in the öltönyös dynamic emberek of a any fejük felett, situation. stb. Tehát But you know, the strength that we have in önerőből being mennek. that self-publisher and that developer is that we get to dictate what we Ahol ők feel mondják meg, hogy is right when it mik, comes to the development of this game. mikor And mi we're a doing jó, that meg in mit éreznek jónak. concert with you guys, the És így community. ugye And megvan az a the way szabadságuk is, we hogy keep figyelembe those vegyék communication azokat a channels dolgokat, is amiket through a these játékosok mondanak development esetleg adott updates, is esetben. through the forums where we ask you the questions to Ezért várják participate in ugye the nyilván, discussion. ezért mondják mindig, hogy Um, írjatok, meg These kommenteljetek, meg types of írjatok meg a games don't véleményeteket. get made quickly. And we have taken a very sustainable growth trajectory as a company so that, you know, És ugye egy when fenntartható we are looking at our növekedési production ütemtervük schedule going van. forward, we're hiring the right amount of people. We're not Tehát overhiring nem at a time vesznek fel where túl sok embert things are still in egyszerre, the air about how we're going to develop some mert annak things, semmi right? értelme nincsen, Now de we're meg a úgyis little el bit more kéne into that küldeni groove, őket a that végén, swing of hiring, and we've had a ha lot már of nem kell success annyi there, which ember. is Now we're great. like, oh my gosh, Um, Well, just make all yeah, the things. lépésenként exactly. csinálják And in okosan. 2017 and in 2018 and in 2019, you know, a lot of that stuff was still very paper design oriented and some of those pipelines weren't well established. So we didn't overhire then, even though we had, you know, goals that we wanted to achieve. So with that being said, transparent development process is not for everybody. If you are finding as a Ugye nyilván ez community a member that transzparens there's just fejlesztési too much folyamat nem angst fekszik to wait mindenkinek, for this game, szóval hogyha that, valaki you nem know, szereti ezt, és inkább you are a becoming you megjelenés know, kind of utára impatient koncentrál, with the akkor ne development kövesd, process, aztán that's kész. totally És fine. akkor That is majd Step away. lesz absolutely semmi fine. gond. Absolutely, Csinálj mást, 100%. játsszál mással, ne Step figyelj ide. away, play another game, you Játsszál. know, do Come what back Igen. to you us gotta later when do. we're closer to Vagy nézd rá, launch, amikor you know? We gondolod, will de still be here and we will still be constructing something that is what the players want, még akkor is tovább hopefully. fognak dolgozni And when rajta. we do launch, that's your opportunity to come back És akkor a and take a look. megjelenéskor meg akárki So just kipróbálhatja keep that in nyilván. mind. It's a real based perspective, but I think it is the right one, not just for our game, but for any game. Yeah, I think sometimes people hype themselves up a little too much, get a little too excited, which is not a bad Ja, thing. hát az It's not a bad overhype thing. az It's just whenever sose jó things don't meet your igazából. expectations, sometimes it can be rough. But Overhype-olni. of course, we do want to remind you all that we are going to be streaming more this weekend. És If akkor you most want to meet megint more of our emlékeztetnek, ugye pénteken developers indul a... and pénteken come hang out igen. with us while we play games. Nekünk We're going to be 11-kor, playing on este, pénteken Friday, este November 3rd 11-kor, from 3 p.m. to előzetes, 10 p.m. A bunch of virtual games. aztán a Come szombaton hang este out with us 6-tól and play some games az with us. egynapos Or watch us play games, I should say. stream. Some of them Hát you might nyilván be az able is jelenti, hogy nem to fogok streamelni battle pénteken, meg against us, could be szombaton, meg fun. vasárnap. Spread the word. Tell your friends. Come Yes. join us. Just hang out. You don't Illetve have to vasárnap, donate. de Just come vasárnap chill lesz a with us. D&D, bocsánat. Yeah, and then on Saturday we're going to be starting our 24-hour Nyilván. live stream, which is more like a 25. Nem is egyre úgy néz ki, hogy lesz, szóval az nem marad el. But it will start from Saturday, November 4th, 10 a.m. Pacific to Sunday, November 5th at 10 a.m. Pacific. So we hope that you'll tune in. We're going to be playing Pathfinder games set in the world of Vera with Varen creatures or characters. Hát azért fogom So we're figyelni gonna itt be toying around with some of the stuff that's in kampányt, amit Pathfinder to make játszanak, it mert work ugye for abban us. lesznek a lore dolgok megint. But we hope that you'll hang out and donate, and you Mint can tavaly donate to affect the game as well, which is really a cool. Karfinos. And then also we'll be doing a Minecraft part to let our main Pathfinder crew És get akkor, some amikor a sleep. Minecraftot And játszik, oh my akkor fogják gosh, have azokat they a, put azt a some házat felépíteni, ami crazy meg lett things together szavazva. for the community building game. It is going to be an insane competition. The world area that they Ahol built out is versenyeznek majd, hogy... freaking phenomenal with all the mini games. És So we gondolom a really végén hope megint that you all will felgyújtják, tune mint in, amikor and you múltkor can check everything out at felgyújtották. bit.ly/. Csomó időt belefetszöltek, megint és AOC felgyújtották Extra utána az Life. Make egész sure you keep all of the Minecraftban. caps proper there. But we also have the link over on our news page at ashesofcreation.com/news. So you can get all of the information. But if you just pop in and watch over on twitch.tv/ashesofcreation this weekend, we will be sharing tons of information. Meg hát and ugye links nyilván for you lesznek a throughout kulcs the sorsolások time. majd a chaten. And with that, I do want to thank you all for tuning in with us, for hanging No. out. I know it's been a little bit long of a stream. We also want to thank Hal and Justo and Bucky and Nathan, of course, for hangok helping jönnek a us háttérben. with showcasing this showcase. And A Steven, cica? of course, Nyávogó all of your macska? time Lehet, hogy nyávogó and macska. your answers to a million questions. We appreciate it as a Nyávogó macska. community. We hope that everyone stays Meow. safe and healthy throughout this Halloween weekend. Definitely send us your costume pictures. We want to see them. We love seeing that on social media. And of course, you can follow us on all of the places. We are Ashes of Creation, super easy to find us.
And we do try to post often and interact with everybody as much as Kövessük possible. őket a közösségi The médiában, VOD will be up on stb. Twitch for you stb. if you're watching here on Twitch, but Szokásos. we'll also have a 4K version over Ja, on our nyilván YouTube channel shortly, so stay az tuned for Extra that. Life-os stream is lesz a And Twitch-en. if you leave a comment on the development Aztán, hogy utána update, so feltöltik the one a... labeled October development update, this one, when it goes to YouTube, you could be a possible lucky winner to be spotlighted for a comment. All you need to do is subscribe to our channel and follow us there and leave a comment for that. And with that, we are going to wrap things up. I think Stephen wants to have his helmet on for this part. De kilátni abból egyáltalán, gondolom, hogy kilátni. But we will wrap this up. We hope that we will see you all next month. If we don't see you this weekend, like I said, this weekend's going to be a lot of fun for us and our developers. So, toodles everybody. Bye-bye. Már se szól, úgyis levett a mikrofonját mindig. No. Hát akkor ez volt a karavános betekintő, és akkor pénteken, majd a Discordra mindig kiírom, amikor várható kulcs sorsolás a chaten, szóval, hogyha esetleg nem akarjátok követni magát a streamet, akkor a Discordon látjátok, és akkor feltetek készíteni. Egyébként igazából fix óránként, ez szerintem ilyen 4 óránként szokott lenni, talán, ha jól emlékszem. De majd úgyis kiírjuk. No. Köszi szépen, hogy itt voltatok, és akkor a legközelebbi hivatalos streamen remélhetőleg tényleg mondanak valamit a pontosabb negyedévről az Alpha 2-höz. Egyéb témát meg majd meglátjuk, hogy mi lesz. És akkor ott további kellemes kedd estét nektek. Jó időtöltést holnapra, és hát ja, nem lesz munkanap. De legközelebb akkor pénteken lesz ugye nekik a stream, pedig holnap nekünk itt lesz klános PvP, szóval az lesz holnap. Eszembe jutott. Este. No. Sziasztok, köszi szépen, hogy itt voltatok.